Na hello, sziasztok! Hát kellemes délután mindenkinek megérkeztem. Üdvözlök minden kedves nézőt, vodnézőt. Dragon Age Veilguard folytatás lesz, így délután, hogy ígértem. És hát több mint 30 óra gameplay után, ugye azért láttátok, hogy raktam már bőven a játékba időt. Ugye nyilván nekem most így nagyjából a maxolás a cél, minden küldetés megcsinálása. Úgyhogy lesz még benne tartalom. Törekedtem arra idáig, hogy eddig minden live-ba ment és offline direkt nem is farmoltam semmit, hogy lássátok. Nyilván így hosszú lesz nagyon a végigjátszás, de igazából akit érdekel, azt továbbra is nézi, meg szeretettel várom. Most is az lesz, hogy folytatom tovább a küldetéseket, és ugye a tegnapi boss fightok. Közben egy másik karaktert megnéztem, ugye a mágust, majd azt azért nézegetem offline. Na, szóval, hogy a cél az lesz, hogy a tegnapi boss fightok, amik ugye még magas szintek voltak, hogyha ma elérem a szintet, akkor azokat megcsinálom. Köztük a sárkány fightot. Aztán akkor úgy jobban belelátunk a dolgokba. Na nézzük. Van itt azért bőven tennivaló. Van itt egy csomó quest, lehet beszélni a followerekkel, valamint most tudom, hogy hányas szintű vagyok, azt mindjárt meg kell nézzem. 31-es szintű vagyok, oké. Valahogy úgy kellene a pontokat majd elosztani, hogy jó legyen. Critical damage. Light attack damage vs half. Kellene majd nekünk olyan, amivel azért lehet húzni az aura damage-et. De még egyelőre nem tudom, hogy hogyan. Primer. Projectile, ezek annyira nem fontosak. Erre mi van? Maximum Rage 50-es. Shield 100-as. Takedown van. Burning Stack van. Deflect van. Ignore the next impact received, resulting is no damage. Igen, a deflectet azt nem is tudom, mivel lehet generálni, de elvileg lehet. Ezek a takedown-os izék is nagyon jók. Nagyon sok olyan cucc van. Továbbra is nézek, hogy mit lehetne kihozni. Ez a primer, ez annyira talán nem fontos. Szóval nem up for a follow-up detonation. Ja, a primer az igen. Oké. Úgyis majd újra kell raknom a pontokat, úgyhogy jelenleg annyira nem számít, hogy mik vannak. Az Area Ability, az lehet, hogy az jó. Meg gondolkozok még ezen a chainen is. Mert ezzel ki lehet húzni az enemit. És ez CD-s, ugye? Ezen is még gondolkodok, ez is jónak tűnik.
Ez mit rak fel? Hadd nézzem, ez is overwhelmes ugyanaz. Aha. Kritikát ezt lehetne rakni. A Reliability Grants Quickend, ugye az megint csak jó, mert a Reliability-et használok. Igazából. Strike Smash, ez meg ugye Area Smash. Projectile és Control. Ez is Area. Ez itt micsoda? Még azon gondolkozok, hogy lehet, hogy kellene még arra a damage. Az még Duration Ability-s nekrotikot rak fel. Ez is egy érdekes cucc. És barrier ellen jó a nekrotik, úgyhogy hát ezen gondolkodok. Lehet, hogy egy-két ilyen boss fightnál jó lenne, akinél van barrier. Lehet, hogy majd ezt kipróbálom. Csak ez is pontba kerül, az a baj, nem CD-s. Mindegy, ezt majd meglátom még. Ezt majd meglátom még, hogy lesz. Bleeding Enemy, az okés. Bleedet azt miért csak ezzel lehet felpakolni? Azt nézegettem, hogy mivel lehet még bleedet felrakni. Mert a bleed egyébként egész jó effekt. Az még itt tetszik is. Mondjuk lehet egyébként, hogy lesz váltás, és nyilván nem kalapáccsal megyek akkor, hanem majd valami karddal, vagy valamivel később. Egyelőre talán mindegy. Stagger from Ability, az se rossz egyébként. Rage Generation. Rage takes 50% longer. Igen, az se rossz. Defeating an enemy with the smash ability grants rely. Na kérdés, hogy itt a rely az mit ad? Companions deal increase damage, annyit ad, aha. Upgrade smash abilities. Jó, ebbe az irányba fogok menni. Smash ability-knek megnöveljük a területi hatását. Oké, na. Nézzük, mik vannak itt. Itt is van 2 pont. Oké.
Na nézzük, elmélke... Ja, lehet, hogy ez tolja a vérzést? Ja, ez a bleed, aha. Jó, és akkor az Emrik is kapott még plusz 2 pontot. Beltolz. Reduce the target resistance necroticra. Igen, mi van még itt? Damage low healthre van. Medicine spreads multiple enemies. Megpróbáljuk ezt a terjedését ennek a cuccnak, meglátjuk, hogy milyen lesz. Elmegyünk ebbe az irányba. Ez kiderül. Oké, nagyjából így jók vagyunk, mehetnek a küldik. Kellene nekem egy olyan... Ugye az a baj, ha minden igaz, hogy... statokat meg kell nézzem, mert azt hiszem nem adódik hozzá. 30, 110, 60... Stagger. Damage vs shield, azt mondja final attack bleeding. Olyan kellene, amivel lehet a izét sebezni. A barriert. Olyan cucc. Ez a baj, nem látok ilyet. Ja, nincsen barrier damage-es a francba. Heavy attack damage 20%, 25% damage vs armor. Itt is van 60% armor damage, de most erre vagyok kíváncsi, hogyha fogom, azt leszedem. Nézzük csak. Hát... nincs armorra semmi. Armor damage 20%. Smash ability. 26% armor barrier damage with weapons. Ez ugye teljesen más. Fegyverre nincsen encse, azt be kell encsázni. 25% damage armorra, meg ott is az 20, az 40, az 60%. Ha elmehetek, akkor kijön ez. És kíváncsi vagyok arra, hogy berakok ide mást. Bonus armor damage, így is 60%, akkor viszont nem, tényleg nem adódik hozzá sajnos. Ez nem jó. Gondolom ez csak tényleg akkor működik, hogyha a kezembe veszem.
az adott cuccokat. Az viszont nagyon nagy baj. Azt mondja plusz 30 defense, mindjárt ezt megnézem. Defense. Mi defense-em van? Hadd nézzem. Nulla. Az hogy? Kicsit furán működik a statolás a játékba. Olyan, mint hogyha itt nem mutatná a statokat. Kicsit olyan. Na, minden esetre ezt gyorsan mindjárt felfejlesztem. Hát, hogy át kéne rakni erre a barrier damage-et. Mennyi barrier damage-em van? Smash ability 25%, charge attack, armor damage. Barrier damage-et nem is ír ki, tök érdekes. Na mindegy is. Megyek sorba, aztán majd valami lesz. Defeat the slaughter of pillars. Megnézzük ezt. Kezdésnek, Crossroadon. És akkor viszem magammal a Névit meg a Lucaniszt, ahogy szoktam. Jó, és akkor nézzük, csak elméletileg itt van ez a rész. Ezt a boss fightot kéne itt leküzdeni. Eyes open. We're under fire. Aha, ezt kéne leverni. Na ez lesz a kérdés, hogy hogyan. Most kell megnézni a statjaimat, hogy mit mutat a rendszer, hogy kijöttem ide a területre. Azt mondja, hogy így van, így már hozzá van adva armor damage.
85%, azt mondja, mindjárt kiveszem ezt, kíváncsi vagyok, hogy így ha ezt kicserélem, így mit mutat a játék. Statisztika. 60%, hozzászámol mindent. Ja, hozzászámolja. Oké, akkor ez így mégiscsak. Kint területen hozzászámolja. Úgyhogy az összes statot nézi, az mondjuk jó. Az mondjuk jó. Oké, olyan fegyver kellene, ami ugye azért a barrier tudja damage-elni, mert a barrierrel van gondom jelenleg. Nézzük csak. Azt nem tudom, hogy miért nincs barrier damage. Elvileg kéne, hogy legyen. Nem találok barrier damage-et. Lehet, hogy nincs barrier damage-en, basszus. Armor and barrier damage with weapon. Na mindegy, megnézzük. Megnézzük, hogy mit sikerül. Penetration final adtak mondjuk. Ott van 20% barrier. Lehet, hogy kéne egy olyan egykezes fegyvert keresni. Ez a baj, nincs barrier damage-es fegyverem, basszus. Damage-es armor. Szar a barrier damage-em. Viszont várjunk csak, lehet, hogy nekik olyan kéne, ami tud barrier damage-et csinálni. Kompánionoknak csak van olyanja. Hát, nem. Deals high barrier damage and applies knockdown, ja, ezzel tud. Elvileg ezzel tud. Hát mondjuk az... Nem azt nem szoroz. Na mindegy, megpróbálom. Hát is sikerül. Gods give you that throw. Get up and fight. Here it comes. Oké, haver. Ez piros támadás, oké. Nem jó így. Our children orphan. Barrierét nem fogom tudni leverni. We've got company. Hoppá. Time to finish it.
azért megpróbálkozok vele, itt mentek, hogy ne kelljen ezeket állandóan újra leverni. Mert ez nem lesz egy könnyű fight. Oké, mert hogy is van. Mondjuk a shieldjét azt most jobban húzom, az biztos. Úgyhogy még akármi is lehet belőle. Ja, most nézem, hogy megsebzett, ezek szerint meg. Ezt ugyanazt a szart spammeli végig. Oké, ügyes vagy. Hihetetlen amúgy. Na, ő nem áll meg. Azért valami staggert rakhattak volna erre a bossra. Valami minimálisat. A számomra az fura, hogy így csapkod, azt nem lehet staggerelni. Ügyes vagy. Támadjátok, bazeg, meghalunk. Esélytelen szerintem, de... Nem tudom, ezt a barriert, hogy lehet leverni, azért, de így az...
Kutyaszar. Should we connect? Kutyaszar így az. Ügyes vagy. Még ügyesebb vagy. Birka el nem is. Jön az. Oké, zsír. Hát csinálunk, amit tudunk. Hát anyád! Ezt hogy találtál, uram? Ezt hogy találtál? All set. Ez más nem csinál, bazeg. Még nem is bőr talán. Még nem is bőr talán meg lehet csinálni, de nem biztos. De hogy? Nem is érhetett el, haver.
Ez a gond. Ez a gond. Weakening the beta. Keep going. Gyerünk! Megvan! Így viszont meg lehet! Le tudtam verni a barrierjét ennek a mocsoknak. Így viszont ez már meg lesz. Várjunk, itt már megint valami új van. Ó, várjatok a... Az nem jó annyira. Azt a rohadtél, most lesz baj. Ez így. Az így gatya. Mi ez a sok lövöldözős majom? Az nem lesz így jó. Az igen. Nem. De ez csalás, uram! Ja, jó van. Az igen. Oké, gyerünk, a mágusokat le kell verni. Azaz. Az baj. Jó, meg vagyunk. Na most ezt meg tudom nyerni. Remélem. Hát jó, menjen egy ilyen. Now it's your turn. Azaz, kapja. Pérdik 500-akat. Húha. Szia Camilla! Nem tudom. Ez az! Gyere fel ide, haver, ha mersz. Jó. És még egy ilyen is, mert úgy szarrákon borztuk az urat. Annyi volt. Mit kaptál, öreg? Yes! Sikerült egy kör barriert leverni, és azzal sikerült megnyerni, király. Na, ez igen. Ez igen. Nézzük, mi az, amit kaptunk cserébe, mert elméletileg itt most valamit kapunk. Hadd nézzem. A unique gyűrű, tessék, mi ez? 50% burning duration, maximum burning stack, hát ez ilyen ezére jó.
burninges buildre. All affliction that you apply are applied as burning instead. Ah! Bármit felrakok, azt izére is felrakja. Lángra is. Fasza. Azt a rohadt, ez kemény volt. Ez kemény volt. Ez kemény volt így. Na. Itt is van már közben egy questem. Essence in the door. Milyen doorba kell belerakni? Ebbe? Hadd nézzem. Ja. Állítólag valahol ide kell beraknunk ezt az essence-et. Ugye meg is nézem. Mert ez is egy ilyen champion guard volt. Aha, és ide kell. Ó, várjunk csak, aha. I think the essence we took from that revenant might be our way through. A key, then. Ez komoly, ez 3 kulcsos kapu. Akkor hogyha ez volt az első kulcs, akkor a másik 2 az milyen durva lehet. Azt a rohadt. Az komoly. Az komoly. Voices again. Now you see, Dweller, the gods hunger to reclaim this place. Mi újság van, Camilla? Their minions scavenge what the wolf left behind. They turn his regrets to weapons and blight all they touch. If the Evenuras take the crossroads, darkness will fall. Spell it out for me. Exactly what happens if the gods reclaim the crossroads? The fade flows through these ancient ways. Spirits and demons, dreams and magic. Now, imagine all blighted. Like I needed another reason to stop them. What are you doing to stop the gods? I strengthen the roots, rally the guardians, and I assist you. A revenant is destroyed, others remain. Fight on, Dweller. The blight must wither. Oké. Világos. Delays. So much more could be accomplished from the Ventheneras. Solus raised that beacon in mockery of my own tower of learning. The disrespect. Do not dwell upon it, Ergonon. The lighthouse is but one wonder we shall reclaim. It will be remade, and all traces of Fen'Harel erased from its walls. Na, menjünk, megnézem még ennek a questnek a másik 2 részét, hogy lehet ebből még valamit itt kihozni, bár nem biztos, de megnézem. Már ugye elméletileg még 2 ilyen kulcs You're kell. thinking about it again. What? Gillenane. Playing it over in your Viszont, head aha, won't change ide the nem hiszem, hogy ending. le tudok most I menni. need to know what went wrong. De mindjárt And the megnézem. good of that game only lasts so long. You're lecturing me about letting things go? Oh, I'm awful at it. Of all my Aha, charming qualities, ide még that's nem not tudok the one to bemenni. copy. Vagyis várjunk csak, mert az egy shortcutnak kéne lenni szerintem kifele. Az a nagy alok, hogy az az ajtó az lehet, hogy bentről nyitható kifele. Csak akkor hogyan? Ja, várjunk. Aha. Meg is van.
Ez valahogy úgy lesz. Hoppá! Azt úgy megköszönjük. Epic Maul, az kell is, az jó, az micsoda? Ez ilyen eladható, az nem fontos. Ezek mik? A Memento az mire jó? Itt vannak a mementók-e. Van, meg a 182-ből mondjuk ezt mind úgy lootoltam, ugye? Nem vettem egyet se. Ránézzük a kereskedőkre, hát ha van még valami jó. Ha itt van valami olyan tudsz, amit kékre lehet upgrade-elni, medium armor. Lehet, hogy pont ezt használom. Ja nem ezt használom. Mindegy, felupgrade-elem. Jó az. Nem baj, ez ha megvan. Nem baj, hogy megvannak ezek a dolgok. Ó, várjunk csak, ez mi? Resistance, Defense, Health, ez Heavy Armor. Megveszem ezt is, legyen meg. Ez az. Jó, talán más nincs. Erre a részre hogyan lehet bemenni, az itt egy kérdés. Aha, jó, oké, valószínűleg ez majd később fog kinyílni, úgyhogy ezt a questet ezt hagyjuk is, mert nem tudok tovább menni ebbe a questbe jelenleg. Ez Champion Essence Roots, Gate of Pain Reflection, meg kéne nézni ezt, hogy ez viszont működik-e. Működik, akkor hol működik? Elvileg itt működnie kell. Ugye szereztem egy Essence-et. Itt is van egy ilyen champion, ott ül. Jó, itt van pont egy ilyen questünk is, hogy öljük meg. Nézzük meg, hogy sikerül-e. That explains the bones.
one's even stronger. Es, ezzel lehet, hogy nem nagyon kell szarakodni akkor. Ezzel lehet, hogy nem nagyon kell szarakodnom. Nem is az egész jó rá. Jó, várjál, közben meghalok, de mibe? Valami dódba? Ez most kapott darásig. Aha, jó, értem mi a baj. Így most már láttam, hogy hiába verem vissza a támadását, valamiért megkapom az affixot, amit nem teljesen értek. Az kicsit furcsa számomra, hogy... Meg nem hílelődök? Miért nem? Érdekes. Az nagyon nagy baj. Jó. Jó, nem haltam meg, meg az a szerencse. Ja, viszont az viszont ott baj lesz. Főleg így, hogyha hátba kúrtok közbe. Nem ez meghalunk. Azt a rohadt életbe. Leidézett két harcost. Ez így kutya szar. Egyszerűen nem lehet ennyi irányba. Mindegy, megoldjuk. De nem már! Öreket. Jó, hát random. Az anyátok. Veszélyes a helyzet!
Azt a rohadt életbe. I'm ready. Let's go. Jó van, ügyes vagy. Jó, lelöktem egyet, az is valami. Meg kell lökni még egyet. Persze nem esel le. Ez viszont így jó lesz. De nem már. Ez az. Go again. Oké, megvannak a nagyok. Na gyerünk! Az baj! Tudtam, hogy ez lesz nyomorú. Hova ment? Értem, bazzik, ez nem jó. Az baj. Most aztán kutyaszart nem látok. Meg egy hílem is van. Tölti a pajzsát. Nyomorult barom. Azaz, gyerünk! Heal. Úgyis megtör lesz görény. Legalábbis remélem. De ez csalás volt, badd meg!
Rohadt féreg. Oké, most akkor elhúzunk innen. Úgyhogy üssétek, amelyek várom a TD-t. Jajjaj! Ez az jövök. Mindjárt. Nincs hílem, az a legnagyobb probléma, semmi más. Oké, viszont van ilyen, nem? Az jó. Ez az! Van heal, van heal! Megvagy! Hogy nehogy már elmenjél! Ez kemény volt ez a fight. És több mint 10 szinten nagyobb volt. Ezt nem tudom, hogy sikerült megölni. The Fate Hair and the Revenant are both gone. The Revenant left its essence behind like before. These Revenants aren't just undead. Még egy essence megvan, király. Better get this where it's needed. Ez tetszett. Wow! Jó napot kívánok, ez mi? Weapons, light attack are no also heavy attack. Micsoda? Vicceltek? Defeating an enemy deals stagger to nearby enemies. Kevesebb a stagger rajta, viszont ez... Szóval, hogy ez brutális így. Lehet, hogy cserélni fogok. Hű, bazzeg, ez mi az a fejsze? Na. Company. Na, elmentek, ennek a tetején kell, hogy legyen valahol. Az lesz az. More trouble.
Na ez az. Ezt kerestem, ezt a részt. They're down. Wait. That well. Is it reminding anyone else of the one we sealed up? Smells like rook. Sealed up. So it was you. You Ah, itt egy Gecko. Remélem mind a kettő kapja. Kapta. That's for the boss family. I think it's gone. The family has justice. Voice. knew the blight was coming. Picsába, ezt nem így terveztem. Viszont itt előbb kaptam valami új itemet, ha jól láttam, most nem tudom mi volt az. Advantage duration, húha, ezt lehet ki kellene cserélni. Ezt kaptam, ez mi az? Controllability damage, ó. Precízió. Stagger from control ability. Hát ez annyira nem nagy szám. Mi az? Game precision when you stagger an enemy. The control ability. Aha, érthető. Mondjuk, ez se rossz azért. Nem, ez nem is olyan rossz. Ez nem is olyan rossz, ezt majd lehet, hogy átrakjuk. Meg ugye ezt kaptam még, ja, fasza. Mi itt most ennyi volt ez a rész?
Company, get ready. Itt elmetek kéne lenni még egy ládának, amit nem találok, azt miért nem? Still standing, not bad. Ennek kell, hogy legyen valami trükkje itt. Mert itt elméletek van még egy láda való bent a törzsbe. Ezt hogy az Istenbe lehet megcsinálni? Még szerintem lent kell valamit, csak nem értem, hogy most ez hogy van. We have company. De várjál már, ez hogyan működik, hogy most meg már be van zárva a kút? Az előbb nem volt bezárva. Befolyásolja, ezt hiszem, értem. Hú, de érdekes ez. Blight 3 ascended solid place, 3 draw strength. Gun roots have a big down and visit around things they are supposed to. Ja, várjatok! 41, aha, kell még 9 Darts pont megölni. És akkor szerintem lehet, hogy akkor lehet szétütni, mindjárt megnézem. Nos, megnézem, hogy ezeket beszámolta-e. Jó lenne. Ha bebe, akkor meg lesz mindjárt.
Még 7 darabot meg kell öljek ebből, és akkor szerintem jók vagyunk. Jövök ide is egy körre. Na, kell még egy-kettő, ezek talán elegek lesznek, remélem. Nézzük. Gyertek csak ide. Na, ha minden igaz, akkor ez elég. Megnézzük, hogy a fa hogy fog viselkedni, most megvan minden Dark Spawn kill. Na, mutasd magad! Na, ez! Végre! Na, még egy unique item, király. Mit ad ez? Ez is egy gyűrű. Your ability damage is always a critical hit. Az se rossz. Using an ability consume 20% of your maximum health as a physical damage. Consume? Majd égeti is? Vagy ezt nem értem. Consume. Felhasználja a 20% maximum HP-ot, mint physical damage-ként. De kérdés az, hogy égeti is, vagy nem. Ezt ki kéne próbálni. Ez nem tűnik egyébként rossznak. Ezt mindjárt megnézem. Bár nem, az baj ezekkel a unikokkal, hogy így nagy izét ad overt, viszont rengeteg statot veszel, és a köztes fájtokból meg nem biztos, hogy ez jó. Ja, nem tudom. Na mindegy, minden esetre ez megvan, mehetünk tovább. Erre vártam, és akkor... hát ezt kéne meg, de nem tudok bemenni. Ezt nem tudom, hogy hogyan... Várjunk csak. Mert ott van lenne egy láda. Ezt, hogy lehet megnyitni. Ez itt a kérdés, lehet, hogy tovább kéne menni a sztorival. Vagy az is lehet, hogy most nyitom meg azt a kaput azzal, hogy ide berakom ezt. Az 2 essence. Ez már 2 essence, jó, hát igazából ez maradt itt vissza.
ennek az ajtaja. Igen, ez a gond, az nem nyílik. Várjunk csak. Így se. Ez baj. Jó, ez egy előre felejtő. Mehetünk tovább. Nézzünk egy másik küldit, ez micsoda? Ez a crossroados. Dreadwolfos, azt mondja kéne hozzá ez. Defeat the champion. Ó, na ezt meg tudjuk csinálni. Na így legalább meg leszünk. Szedem össze az apróságokat. És itt is van újabb quest is, ha jól látom. Lesz egy újabb quest. Azt hiszem majd fel kell venni. These bits and bobs for just the right price. Ó, van ranking up, az jó. 1006 ér. Hát nem is tudom, megnézem, miket lehet venni. Oha. Istenművel hit gain 20 defense. Érdekes. Érdekes cuccok ezek. Hoppé, ez egy barrier damage fejlesztés, ez nagyon jó. Good luck. Keep your head out Mondjuk there. azt lehet, hogy felfejlesztem. Most épp azt nézem, hogy Looking to inflict some pain? meddig megy a rank up ezeknek. Ja, látom, itt van fent. Aha, látom. Vannak itt elég jó cuccok amúgy. Nézzük, ez micsoda. Ez is medium armor. Primer duration. Na, felfejlesztem, ezt is lehet. Elfér. Hopp, ez mi? All of your weapon attack deal, ez meg az electric damage-es izé. Megveszem ezt is. Nem, frakciót fel kéne húzni. If Weishaupt fell, if the Grey Wardens of all people can stop an archdemon. You battle against gods. Their power is like nothing you've seen, and it draws out a blight like no other before it. Na, közben felveszem ezt a küldit. I need your help. Elio? Can you help? There are veil jumpers in the forest who have been gone too long. They were searching for relics. With the recent troubles, they could use a protective escort to bring those relics back to camp. I'll start the search. And I'll stay here, in case someone shows up. Oké, egy csapat bement valami relikviákat keresni túl mélyen az erdőbe. Nekik kéne segíteni, meg kell őket menteni. Na, csináljunk akkor egy ilyen escort küldit, még hozzá itt. There it is. That's the veil jumper camp.
Relic just went off. What happened to that veil jumper? He was right here. Oh, this isn't good. Ez mi a We need szar? to find him. Ja, ezek így most csak eltűntek. Az szép. Longsword upgrade. Nekrotikos. Elvileg még egy van valahol. Oké, 100 HP, nice. Clear it out. This isn't natural. Promise. Don't make it look easy. Stay in cover. On your left. Nolly moves yours. We need to close it. Watch your back. Do this again. Set up the rest. Well, there's the last of them. Made it through. Na, ez mi ez a hely? Várjunk, ez egy shortcut elvileg. Jó, hogy nekem mászik be lehet innen is jönni. Jó, szuper. Lehet, hogy kipróbálom ezt az új fejszét egyébként. Most épp azon agyalok. Csak fel kéne encsázni. Nincs beencsázva. Mindegy, megnézzük, megy előre. Nagyon nagy a damage-e neki.
incredible. Hoppácska. I don't even know how that's possible. Where does the water come from? On me. Fade or I don't know. Az is jól Sure néz looks ki. cool. Used like this. Egy csomó portál. One of those magical relics the veil jumpers we're dealing with must be nearby. Na nézzük, ez hova visz. Spatial anomaly. Ez átvisz ide. That veil jumper unless we find some way around it. Ez meg oda szembe. One relic down, more to go. Hard to believe these things are causing so much trouble. Nézzük itt mi van. Leszedem majd a kozmetikai részt. Ó, az mi? Nem lehet ide bemenni, nem mondod. Várjunk csak, dehogy nem. Remélem, hogy így be tudok. Nem, így se. Looks like another relic nearby. Spatial anomaly. We can't reach that veil jumper unless we find some way around it. That's one less relic stirring things up. Én már így sorba zárom be a portálokat, ha minden igaz, ugye? Így van. You saved me. I'm safe. Oké, megvan a csapatnak az egyik I'm tagja. alive. I was working on the relic and then everything went dark and quiet. It felt like nothing and nowhere. I'll catch my breath and make my own way back to camp. A relikviákon dolgoztak, amikor elsötétült minden. Aztán így nem érzett semmit. Jó, meg kell keresni szerintem, ha még van 3 tag. Lesz még itt 3 tagunk. Na, ezzel most el tudok valamit kezdeni talán. Must be a magical relic causing this. Wow, köszi. Scribe note, Elio. Remélem megtalálod ezt. Nem tudom miatt, ott félek, hogy történik velem valami. Following me 2 days. Érzi valaminek jelenlétét, ami 2 napja követik, shake, itt nem tudja lerázni, be careful, legyél óvatos, és figyelmeztesd a többieket. Tehát itt valami megölte az egyiket, úgyhogy akkor még 2 emberke van. Viszont akkor van itt valami démon is. Ismét.
Na nézzük, itt kell lenni a következő ilyen szakasznak. Aha, jó. És akkor majd ezt a fentit is tudjuk használni. Nagyon szuper. Ez itt mi? Hát most nem tudom, mit nyitottam meg. Mindegy, ezt megnyitom, aztán egyelőre maradjon ez. Ebbe a zónában még úgy is kell keresgéljek. Aha, itt van még egy tag, oké. That's probably one of the missing veil jumpers. Let's get that barrier down. They're one of those magical relics. We're gonna get you out. You bet. Na, megvan akkor a harmadik tag. I kept calling and no one came. It felt like an eternity, and the shadows were so dark. So dark. But I'll be all right. I'll make my own way back to the camp. Azt mondja, visszamegy a táborba. Szuper, egyedül. Nagyon jó, menjél, és akkor még egy lesz akkor vissza. Hát ez új zóna. Ismét egy új zóna, király. Na hát itt most megint lehet menni több fele. Remek. I bet one of those magical relics is close. Megnézem, hogy ki tudom nyitni hátrafele ezt a kaput, jó lenne. Aha, ki? Shortcut. Az szép volt. Aha, és ehhez kell még szereznünk egy ilyen kristályt, vagy mit?
most látom. We've got company. Ja, ott is van. Hol van? Ja, itt van-e? Oké, aktiváltam még egy ilyet, hogy ebből mi jön ki az... Ja, várjunk csak, de már látom mi jön ki belőle. A nagy láda, ebből is lesz valami unik majd, oké. Na, mehetünk is tovább. Nem is olyan rossz egyébként ez a fegyver. Ez egy unik fegyó. És itt van még egy ilyen pilár. Elvileg mind a három aktív. Gyakorlatilag meg úgy is kiderül. Magical relics. Köszi. Na, és akkor ide kéne, ott is van. Megvan elvileg az utolsó ember. That's one less relic stirring things up. Úgyhogy a küldje az kész van. Oh, thank the creators. Did Elio send you? I have to talk to him once I return to camp. It's so odd. I've seen relics like that before. I know how they work, but this one, it was wrong. Jó, kész. I think that's everyone. Vissza kell szerintem térnem nekem is leadni a küldit, viszont itt még ugye van egy-két cucc. Great Axe. Ja, hát majd döntenem kell egyébként, mert most jelenleg beraktam ezt a unikot kipróbálásra. Nem tudom, meglátjuk.
This weapon's light attacks are no also heavy attacks. Steven Gerard, szia, mi újság, hogy vagy? Szép napot neked. Na, fel lehet majd ide menni később, az jó lesz, csak most vissza kell mennünk leadni a küldit. És itt még volt egy böszmen, egy láda, azt meg kell szerezzem. Mindjárt megcsináljuk azt is. Sőt, elméletileg, aha. Ez volt az, amit itt ugye kinyitottam. Hát ez ki ez? Jó napot! Kasszás csávó össze-vissza ugrál. Most nézem. Komoly. Bám! Jó. Jó kis ereje van neki. Na. Én is köszi szépen, élem továbbra is a gémet. Megöltem már egy-két boss most így a stream eleje óta, meg fedezek fel. Aztán questezek. Ja, tehát itt el vagyok benne merülve. Aha, mindenképp végigviszem. És még egy unik cucc, tessék. Light helm, ez mi? When enemy dies, spawnen. Jó, hát ezt nem fogom használni, azt tuti. They interrupt, as predicted. As expected, as hoped. What was that? Learn, adapt, triumph. Találtam egy boss fight után egy új fegyót, ezt használom. Ez így unik. Most ezt tesztelgetem egyelőre, de még nem döntöttem el, hogy mert ugye közben ez is epic lett. Damage-ben van különbség a kettő között. 120 különbség van. Vét, hát ez... Ja, ez volt a staggeres, itt 160 a különbség. Ugye ezt használtam legutoljára. Vannak itt nagyon durva fegyverek. Ó, van Rage Generation-es fegyver.
Regeneration from taking damage. Ez se rossz egyébként. Várjunk csak, lehet, hogy jobban járok, hogy a teleporttal megyek vissza. Gyorsabb úgy. I found most of your friends, but one didn't make it. I'm sorry. We all know the risks, but it's still difficult when someone gets hurt. There's one last relic out there we never found. If you come across it, be careful. I think someone's meddling with the magic in Arlethan. I'll try to be safe. Oké, kész lett a küldetés. Nice, nagyon jó. Kaptunk egy újabb medium armort, mindjárt ránézek, ez miket ad. Resistance, defense, hát ez nem fogom ezt se használni. Itt küldetést nem adnak, viszont ugye mehetek még tovább, mert itt most újabb részt nyitottam meg. És ez a champion kell nekem, úgyhogy itt fogunk tovább menni valamerre, ha tudok. Mert ő érte jöttem eredetileg. Mert hogyha ezt most defeatelem, akkor a Solastek az maradék emléktöredéket meg tudom szerezni. Ugye most én arra leszek nagyon kíváncsi. A Lego Horizon... nem, az kimarad nekem most. Sajnos az... Igazából ugye a Stalker 2-re van félretéve pénz, majd azt fogok játszani. Meg még talán a Metal Gear Solidot, de az se biztos még. A Stalker 2 az most a 100%. Na nézzük csak. Több irányba is lehet menni, ha jól látom. Oké. Ezt beaktiváltam, ezt majd a túlparton meg kell oldani. Ha például itt van egy. Ezer hí. Hogy kapott az 1000 hetet, azt nem tudom, de ez csinálja volt. Jaj, ó, értem már. Már tudom, hogy... Na jó. Ez most esett le, hogy ennek a fegyvernek hogyan működik a működési elve. Mert ugye úgy van... Charge attack, igen, weapon swap, igen, sprint jump, dodge, defense, shield, two-handed ability. Hogyan van ez? Várjunk, nem írja le a többi részét.
hogy a heavy attack az hogy van. Ezt miért nem írja le? Full screen. Mi a szar? Miért full screenbe ment ez? Na mindegy, azt mondja, hogy control. Nem, mintha elállítódott volna itt valami. Aha. Meg is van ez. Várjunk, csak itt kell lenni még egy izének is. Aha, még egy... Trükkösek. Trükkösek. És a falon túl lesz valahol a szobor. Ott van a... Megvan. Erre mi van? Devrinnek találtunk egy trinketet. Egy rear trinketet. Damage vs taunted enemies. Hát igazából az mindegy. Devrint úgyse használom. Most csak akkor a kötelező. Nem lehet átugrani innen, nem baj. Szerintem ezt a területet most maxolom így ki, hogy össze van nyitva már minden. Aha. 100 HP. Ó, hát ez nagyon jó. Szia Lajos, köszi szépen. Köszi, kellemes napot, mi újság? Na, ez meg egy shortcut lesz majd visszafele, nagyon szuper. És itt is lesz egy láda valahol bent szerintem.
Végre vége mai napnak. Na, jó van, gyere akkor, gyere. Pár boss már legyőztem. Szereztem egy új fegyvert, ezt nézd. Egy unik fegyver, kétkezes fejsze. De egyébként az kint tökre emlékeztet a World of Warcraft-ba, a pandás kiegészítőben volt ilyen fejsze. A pit of darkspawn. Let's clear him out. Rook takes credit there. Watch behind you. Neked valahogy be kell itt zárni. Hú, bazeg, azt sem tudom kivel vagyok, várjál. Hát ezeket rommá vertem itt. Azt a nem semmi, na végre, hogy dobottak. Ja, hát bossokat öltem, tudod, aztán azoknál. Az összes ilyen nagyobb boss fightnál vannak unik cuccok. Ez mindaz. Itt meg lesz egy champion, mert ugye ezért jöttem alapjáraton, csak ezt még egyelőre kiklírálom itt a területet. Azt utána ezt is elintézem itt. Csak itt még megnézem, hogy mi a szituáció. Aha. Ezt kell itt majd itt valahogy elintézni, de ez valószínűleg fent. Aha, ott valahol, nézzük csak. Hadd nézzem. Jó, az valószínűleg így lesz. Az szép volt, azt hittem elérem, de nem, mindegy, nem baj. Jó sok fele át lehet menni. Hoppá, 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 hoppá. Ez nagy láda pedig, ez is. Unique pajzs. Például kokáért, mit ad? Perfect defense, nearby enemies are pulled toward you. What? What?
Ajha. Ez se rossz egyébként, csak az a baj, hogy ugye nincs rajta stat. Ezek így jók lennének, csak nincsen rajtuk stat. Ezek olyan, mint a Bulwark Azzinot egyébként a WoW-ból. Komoly. Hasonló. Hasonlít rá egy picikét, nem nagyon, egy picit. Na nézzük, hogy miket nyitottam még ki erre. Erre van ugye egy kijáró. Jó, itt minden oké, akkor már csak ez egy csempan, aztán itt végeztem itt is. Szép volt, uram. Ezt enyhe lehet, hogy elbasztam. Erre valamit nem értek, mert mibe sérülök ennyire? Mi a szar? Ne akadjál már! Miért akad ennyire a game? Nem értem. Jobban járok, hogyha lejövök inkább. Nem harcolok ott vele, mert ez... Valami datot rám pakol, és 25-ös, de még így is nagyon nagy a sebzése. Érdekes. Ja, már látom! Ez ilyen mágiával nyomult. Aha. Amúgy így easy volt összességében. Ó, viszont fejlődött az egyik amulettem. Nézzük, hogy mit ad. Smashability damage, 25% armor damage from smashability, gain 25 rage when using smashability vs an enemy with armor or barrier. Aha. Aha. Ez se rossz cucc egyébként. Flaming weapon.
Viszont a Precision az meg ugye a critet adja, úgyhogy inkább maradok a crit mellett. Oké, itt ezen a területen szerintem kész is vagyok. Nézzük csak, 3, 4, 2, aha, egy láda van kihagyva, és amúgy minden megvan. Tehát, hogyha megtalálom az egy ládát, ide már nem nagyon kell jönni többet. Lehet, hogy azt az egy ládát még gyorsan megkeressük. Hopp, itt kinyílik valami. Ajtó. Deepre. Nem lehet itt átjutni? Nem áll. Oké, valószínűleg ide még vissza kell mégiscsak jönni. Kicsit olyan érzés, mintha nem lehetne tovább jutni, de nem tudom. Valószínűleg vissza kell még ide jönni majd. Oké, nem baj, menjünk. A quest, amire jöttem, az megvan. De ez a hely az majdnem totálban fel van derítve. És akkor elméletileg ezt kell itt kinyissam végre. Lassan rámehetek a sárkányra is talán. De majd meglátjuk. Let's finish this. Not too bad. Nem tudom, mit erőlködnek. Na, megvan, ez az. Végre. Those ruins feel a bit more solid than the rest of the magic around here. Elves must have actually lived in them. Oké, két irány van egy jobbra, meg van itt balra. Egyelőre eljövök erre, azt körülnézek itt. It's another of those statuettes, the memory fragments. And it's unguarded. Ambush! And there it is. What? A kurva életben, ez mi alul? Öcsön.
Bazd meg, öreg! Isten bassza meg! To the left. Hú, de idegesítőek vagytok, bazd meg ezzel a folyamatos... Nehogy megállj egy pillanatra, nehogy, mert még a vége jó lesz. Mi a spammer banda? Na most! Ez hülye baz. Got you covered. Got things ready. Kurva unalmas vagy, öreg. A trap. That statue was a fake. But if the fade is mostly reflections of something else, the real one could be close. Oké, úgy látszik, hogy itt megint a szabrokkal kell valamit mókolni. Na és ezt ki kell találni. Aha, így. Oké, látom is, ott vannak a jelek a vizékbe. Törmelékekbe, hogy hogyan. Itt is van egy szobor. Várj, itt nem adott be semmit. And another Fen'Harel altar. Na és akkor oda, hát oda most én nem megyek át. Egyelőre.
Ez mi? Viszont ami fura, aha, itt is van ilyen izé. Vannak itt meg szobrok visszafele. Meg kell őket nézzem, hogy az mit nyit. Na ez az, itt volt ilyen. Ja, jó, nem semmi. Látom, ez semmit nem nyit. Csak menni kell előre. Ez az, és most vagyunk itt. Jaj, de jó. Ja, hogy onnan is elversz. Hát ez kurva jó lesz. Hát igen, bált meg. Ez így nem lesz egyszerű. Now it's your turn. Azt a büdös mocskos mindenit. What? A büdös mindenit. Erősek a srácok sajnos, azt kell, hogy mondjam, elég jók. Oké, fasza. Úgy. Well, that's done. Rohadék. Na nézzük. Ez mi? Jó, és akkor ezt is be kell forgatni valamilyen irányba. Például oda. Oké. Lesz még egy szobor akkor ezek szerint. Get out of there!
Jó, plusz 100 HP is megvan, nagyszerű. Elvileg kell még egy szobor, és akkor szerintem még át tudok menni a plusz 1 skill pontért is, ugye? Kérdés, hogy hol a szobor? Valószínűleg kell még egy szobor. És ott fent lesz még egy csatám is akkor. Nézzük csak. Amit nem értek, mert elméletileg ez egy shortcut lenne. Valamit ott fel kéne lehet robbantani. Valami nem stimmel. Szóval, hogy még mindig világít. Itt valami nem stimmel. Így meg már nem világít. Elvileg ezek hidakat képeznek, ha minden igaz. Gondolom azért lehet ezt így még forgatni utólag. Megnézem azt, hogy egymással szembe fordítom a kettőt. Igen, ez eddig rendben van, csak... Ja, és úgy van út, oké. Ennyi volt a trükk. Hogy így körbe átvezet. There. I'd say that's where we're headed. Na, megérkezett. Ezt lenyitom azért, legyen egy shortcutom. Nézzük a fightot. Got company. Megpróbálom őket arra terelni a szakadék irányába hátra. Hát ja, az így akartam, igen. Ő nem megy le. Így miért nem adta be? Ja.
Oké, meg lett a plusz egy skill, a láda. Igazából minden megvan. You can tell this statuette is the real thing. The memory fragment. És ez is megvan, ez Just because az. it was very well guarded. Jó, a Lighthouse-ba visszamegyünk, megnézzük a memóriát. Azt mondja, hogy vissza. Kész van, még egy küldi. I was not certain you would come. You were the one who walked away. I never turn my back when my friend needs me. The Evanurus seek the magic of the Blight. Impossible. The Blight is safely sealed away forever. Oh, I wish I could believe you. I have sensed the breaking of the wards. I will investigate your claims. If they forget the danger of the Köszi. Blight, I will Köszi. endeavor to remind them. What if, instead, you left the Evanurus and remained with me? Do you not wish for freedom from this struggle? Be at peace, love. I will stop them. As you must. The Blight is our mistake. Hoppácska. Did Mythal call Solus love in that memory? That's what it sounded like. So they were doing it. The elven gods were free with their emotions. They felt things deeply. The way they expressed things, well, it feels romantic to us, but that wasn't really how it was. Back then, I mean. Nah, they were doing it. Whether they were doing it or not, Solus cared about her. That's what matters. So the Dread Wolf goes to Mythal. They might be fighting, but they have history. And he warns her about the other gods using the Blight. That's more important than his rebellion. It's like kingdoms coming together when an archdemon rises. Mythal didn't think it was possible. She said the Blight was sealed away. There's an old legend about it. Davrin, the one with Andrul's armor. Not sure it matters. Andruil armor. I heard this story in the Veil Jumpers, but it's yours to share, Balara. Right. Well, Andrul was the goddess of the hunt. She put on armor, magic armor, made us something called the Void, drove her mad. I remember this one. The other gods were afraid Andrul would turn on them. She was doing all kinds of horrible things, causing plagues. It does sound like the Blight. Well, it all ends with Mythal fighting Andrul. After, Mythal turned into a dragon. She what? Why didn't you start with that? Anyway, she took Andrul's armor away. Then Andrul's madness left, and peace returned. Intriguing. So it's possible Andrul stumbled onto the magic of the Blight. And when Andrul went mad, Mythal took it from her and locked it away. Until someone started using it again. The Blight's one of the only things that really scares Solus. He came to Mythal afraid. And she took it seriously too. So Mythal goes off to investigate what Solus says. Then, what? It's too clean. Seems plenty messy with them doing it. But this isn't just a memory. It's something Solus wanted to hide. What's the crime? What did we see here that he feels guilty about? I think I might know. When the Inquisitor was saving the world from the breach, she met Mythal. What? Like in a dream? It was complicated. She helped the Inquisition. There was a magic pond and valamire a emlékszek a dragon. mitából, igen, Nice. tényleg volt valami The ilyen. point is,
she also said the other elven gods betrayed her, killed her. Mit áll? Okay, sorry. Point of order. If they killed Mythal, how was she still around to help the Inquisition? Elven god magic? She'd spent centuries gathering strength and sharing people's bodies. Azt mondom, mitál volt, aki az Inquisition elején megjelent a izének, a főhősnek. Ilyen öregasszony képébe. Vagy nem is tudom, lehet, hogy nem is öregasszony képébe, nem emlékszek rá. So there's the shame Solus wanted to erase. He blames himself for Mythal's murder. Well, it's not just that she died. What do you mean, Tosh? It's... Ugh. There was stuff he wanted to tell her, but he waited too long, and then she was dead. He never got to make it right. That twists you up. That's it. There's our crime. Doesn't really tell us anything we can use, though. We know more than we did. That's something. Then I guess we keep our eyes open if we come across more of these memories. Oké, na, egy achievement is járt azért. Ja, másodlagos volt, de ez így meglett, nagyon jó. View the memory in the lighthouse. Egy csomó küldit megcsináltam, az tök jó. Van itt még. You dare to try to cage us, jealous of our growing power. You will pay the final price for this betrayal. We warned you not to use the Blight. For this, and for Mythal, I sentence you to sleep in exile ever after. Your own lives will form the veil that keeps the horror you unleashed at bay. So he locked the gods away and created a veil between this world and the Fade. I mean, they were terrible, no question. But what he did, it didn't just stop them. It destroyed our culture, our world. It wasn't just to stop them. It was to stop the Blight. We've seen how bad Elgar'nan and Gillenane are. Imagine all 7 corrupted gods running wild. So he created the veil just to keep the elven gods locked in their prison? Yes, to keep them from accessing the Fade. But was the creation of the veil around the world an accident? You heard him yelling. That's not the sound of a ritual going right. What do you think, Rook? Oké, ugye itt most arról volt szó, hogy a Solace ugye hogy elzárta a 2 istent, megalkotta ezt a fédet, ezt az árnyvilágot, és akkor így oda. És ugye azért 2 dolog miatt, az egyik az volt, hogy mert használták a Blightot, mert a 2 isten, a másik meg azért, mert ugye megölték a Mirtát, vagy hogy hív, Mitrát, ja így van. Solace a legjobbat tette, azt mondja, I'm angry at everyone, it makes sense, the loss hurts. Jó, nézzük. Honestly, looking at this memory, I think I'm with Solus here. Even as he destroyed my people's world? Locked away who we were? Solus was up against 7 blighted gods. They were going to destroy that world themselves. And it's clear he wishes he'd done it differently. That's why he's ashamed of this memory. I had another question, and I'm sorry, maybe this doesn't matter, but Solus trapped the blighted gods in an ancient elven building, right? Again? That's what it looks like. Maybe a palace? Fancier than what I've seen in Arlathan, at least. And then, the Magisters were lured into the Fade. They broke in, which let the Blight escape, and turned the Golden City black. Right, and the Black City hangs in the Fade, a little reminder of their mistakes. What's wrong, Lace? It's just... the Chant of Light says that the Maker built for them the Golden City, the center of all creation.
But if the Golden City was an ancient elven palace, then the Maker didn't build it. The elves did. The Chant of Light is Andraste's visions from the Maker, but it sounds like it's wrong. You're asking if we just disproved the entire Andrastian faith. Did we? I still believe in the Maker. Húha. This lessons are what matter. Lace, I don't think you'll ever fully know whether the Chant of Light is literally true or not. What matters is that in its better moments, the Chantry encourages people to be kind and help each other. What do we tell the Chantry about this? Do we tell them about this? People are already questioning because of Elganon and Gillenane. It hasn't stopped them believing. I guess people need that comfort, even if some parts of it aren't totally true. The Dalish clans are struggling with the same thing. What do we keep? What do we lose? The Elven Gods, the Maker. No matter who you light a candle to, you've got some hard questions to ask yourself right now. Doctrine is not the truth. It is one of many paths to the truth. I recognize the sentiment, though not the specific quote. Who said that? My mother. Ah. Questions of faith aside, we Szia, have some Kecsú, hello, very hello, real szép napot, gods mi that still újság? need Köszi szépen. Looks like there are 3 more of these Van, murals with the megcsaptam egy Dreadwolf csomó memories. boszt. Meg még lesz is jó pár. Na, még egy achievement, azaz, jönnek az achievementek. És akkor jöhet a következő memória. You have so long observed the world. Why not consider joining it? But I have no desire to live as humans. I have the Fade. Besides, this talk of taking on a solid form. I think you underestimate the danger. When you took the glowing stone to build your body, did the earth not shake? Valyrian gives us the strength we had when we were of the Fade. We are the best of physical and spirit. I need your wisdom, Solus. To withstand the louder voices who would go too far like Elganon. I need you. This is madness. You must know that. I will always follow where you go. What? This is astounding. The ancient elves were spirits who voluntarily manifested a physical form. I'd rather go back to talking Csak a about the meló? blight. Na, Hey, kell Lucanus. pihenni is. Could Spite turn into an elf? Azt évvégén lesz valami nagyobb pihi? No. Sorry, but... What? I'm with you, Bellara. Azt mondja, this is interesting. This puts all of elven history in a new light, not to mention what we think about spirits. I mean, some magic works differently for elves. If we came from spirits, that'd explain it. The knowledge that an entire people were formed from a mass manifestation could change our entire understanding of magic. If we let it out, is that the right call? Do you want bigoted humans yelling about how elves are demons? Davrin's got a point. World's not short on small-minded humans. Don't want to cause harm, azt mondja. People have bigger worries. I don't think people will care right now. We've got evil gods trying to destroy the world. Evil elven blighted gods. Don't forget. We have to tell someone, though. Strife and Irulan, at least. If I told Thea and Viago, they'd think I was sampling Viago's poison collection. No one will believe us. Okay. We keep this to people we trust who have good reason to know.
Ez They were 17, shouting aha. it from the rooftops. Agreed. The Morn Watch has a great deal of experience Hát keeping akkor legalább dangerous lesz egy secrets. jó évvégi So, pihenő. beyond the world-shaking stuff, Kell what az. else did we learn here? Solus himself was a spirit. What kind do you think he was? Well, his name is Elven for pride. Oh, okay. There's something else. Not about spirits, or not all about them at least. Solus Ja, didn't want to become a person az egy jó with a hónap physical akkor. body. Right. He only agreed after Mathal begged him. Then that's his regret. Majdnem He egy wishes he'd hónap. never taken physical form. De hát az meg is érdemled, a pihenőt kell Solus mindenki was megérdemli. scared. They built their bodies out of lyrium, and it made the ground shake. As Celeste was scared, they built their bodies out of lyrium and it made the ground shake. Ó, basszus. You think the ground shaking was the Titans? It makes sense, doesn't it? Something was hurting them, taking their blood. So they struck back, like we'd swat a stinging bug. The first memory we saw with Elganon seizing power, it happened at the end of a war. A war between the Titans and the elves. And we just saw how it started. It feels like we still don't have the full Most picture. akkor kiderült, hogy elvileg a But I titánok think és az that's part of elfek what között, Solus amikor regrets. ősrégen elkezdődött a He didn't háború, see the az lehet danger. pont az miatt volt, mert Except hogy a he did. szolászék He was worried. You said it yourself. He did it for Mithal. líriumból Everything that újraalkották followed, a he could have prevented testüket, if he just told her no. mert a fizikai Then he's got a testüket, war on his conscience. és hogy az megrázta a földet. Szia Tibi, hello, kellemes délutánt, és köszi. Érdekes dolgok derülnek itt ki. Emlétek, ez az utolsó memória fragmens, azt hiszem. Have you created what we need? With this, the proper ritual will sunder every titan from its spirit. But you must know those severed dreams will certainly be driven mad. A disembodied blight of pain and anger. It is awful what we're doing. And the only way to end this war. Utána alkották meg a tört, hogy véget vessenek a háborúnak. Érdekes. Solus made the weapon that killed the Titans. Igen, azt ölte meg a No, not titánokat. killed. Ja, He várjál. cut away their dreams and left them broken and mindless. Ja, He értem. passed me in the halls of Skyhold for a year. Elszakította a tudatukat. He made polite conversation, and he knew. He knew what he did. Present, igen. Made fun of the conversation and he knew what he did. No mystery why he wants to forget this. As a mage, and apparently a scholar, Solus doubtless regrets destroying the minds of the Titans. No, it's worse than that. That isn't what Solus regrets. Those severed dreams will be driven mad. A disembodied blight of pain and anger. Mierda. You can't. That's not possible. When a warden hears the calling, it's like a song in their mind. Sound familiar to you, Lace? Látom nagyon... Tolom folyamatosan. Szereztem már egy új fegyvert, ami We think unik. the blight is this monstrous force. Most az a legerősebb No fegyverem. compassion. Evil incarnate. Instead, it's a caged animal. Mistreated and imprisoned for centuries. Until all it knows is fear. If the blight is the Titan's dreams, can we, I don't know, heal it? Bring it back from all that anger? I'm afraid I have no idea.
In theory, it would be possible to restore dreams to the Titans. You can't set it free before it's healed. A titánoknak az álma, hogy meg lett törve, az okozza a blightot. És ugye most felmerült az, hogyha esetleg meggyógyítjuk azt, amit a Solaceék csináltak, akkor megszűnik a blight. Each of these memories has been a deeper regret, and almost all of them involve Mythal. Only one mural left to uncover by my count. If we find it, we'll see what's worse than this. Brutál, hát ez elég mély ez a sztori, így. Most amíg kiderültek. Ez így elég erős. Mi meg mindig van? Hány fragmenset szedtem én össze? Brutál. I knew that you would find me soon enough. You need the power of a god, the strength that I alone still carry. The blighted Evanurus will soon break free from their prison. I must make a stronger one that can contain them. While the prison is important, it is not the only goal you seek. Why should I not tear down the veil and bring back immortality to all the elven people? They deserve it. The elven people of today do not deserve to see the world they love be torn apart to salve your conscience. I must fix what I have broken. I am sorry. As am I, old friend. Szia Stuka, tudom, hogy miért ő több csaj, mert elég érdekesen néznek ki, hogy lóg a lába, mint egy... Ja. Is this another memory from a different time? Hát igen. No. He wore that same outfit in the Inquisition. We knew Solus woke up in this world without most of his power. Now we know how he got it back. By killing the only other god around and stealing her power. All that epic magic and godly power. In the end, it comes down to love and murder. Same as always. De soha nem gondoltam, amikor az Inquisition-nal játszottam, sose gondoltam volna, hogy a Solace-nak ekkora nagy hatalma van, meg hogy ekkora nagy izé. Ott ugye ezek annyira nem derültek ki. All these memories are about Solus being sad that he was right and nobody else could see it. He was right about how becoming elves would lead to war with the Titans, but Mythal wouldn't listen. He was right that using the dagger on the Titans was evil, but Mythal wouldn't listen. He was so proud when he imprisoned the other gods. Finally, he got to prove that he was right. They were wrong. Then he wakes up in our time and finds out he was wrong. The elves have nothing. The Blight's a constant threat. And Mythal's alive, somehow. But she still won't listen. But this time he'll show her. No matter what it takes. So, how does everything we know help us now? He's being honest about fighting the Blight. Whatever happens, he won't risk letting it back out into the world. Agreed. But he has a plan to escape that prison, and not one we'll like. He turned on Mythal, the one person he was actually loyal to. There's no way he won't turn on us. He's a spirit, or was once. He might be able to possess someone, affect minds, all the things spirits do. He created the veil. His very nature is tied to it. That will be a source of strength, but also a potential weakness. Mythal has him all messed up. Anything about her or Elgernon is gonna make him angry. Sloppy. Solus thinks he knows what's best for everyone. Anything he does, he'll do while telling himself he's the hero. Solus has caused a lot of damage, but he's not like Elgernon, trying to wreck the world to rule it. He's trying to repair the damage he caused, and he knows he's made mistakes. There might be hope for him. You don't think he'll turn on us? Oh no, he's totally gonna turn on us. I mean after that. You have witnessed the Protector's tale, Dweller. No. Almost to its end. Almost? No. How can there be more? When the mighty fall
Their echoes cross the ages. An audience is warranted. Speak with your visitor. She awaits you in the crossroads. Learn more about Solace Memories. Meet Morrigan. Na, hát a Morrigan is megjelenik. Ez kemény volt így. Oké. Mindjárt majd ezt megnézzük. De amúgy meg, ez van itt 1, 2, 3, 4, 5, van egy pár küldetés. Ó, rank up van. Nézzük, hogy upgrade-elni kéne a cuccokat. Mi a unik fegyvert nem lehet upgrade-elni, ne basszatok már ki. Ó, basszus, persze, hogy nem lehet, mert nincs hozzá ezért cucc. Oké, így világos. Na mindegy, viszont enchantolni kéne Geart, ment ezt a cuccot. És elméletileg rank 7-re kaptunk megint újakat. Fire damage, physical damage. Physical damage-et adjak hozzá még talán. Vagy több staggert. Mondjuk a stagger az nagyjából most mindegy, mert ezzel a fegyverrel nem nagyon fog staggerelgetni. Úgyhogy inkább akkor a nyers damage-re rámegyek. Az a baj, hogy... adjunk hozzá egy ilyet, azt megnézzük. Meg ugye esett még egy pár gyűrű. Ezt ki kéne próbálni. Csak meg kéne néznem, hogy melyiket cseréljük le. Az baj, hogy... Weapon damage, final, agile, charged attack damage. 25%, az baj, hogy ez a 25% armor and barrier damage fegyverrel az sok. Lehet, hogy inkább a HP-ból beáldozok. És akkor Smash Ability-t felrakjuk. Mindjárt megnézem, mennyi HP-m van jelenleg. $2320. Pontosabban több van, mert az itemekről nem számolja ezt most fel. 2400 plusz a 15%, az mennyi? 2600 körül, 2007. Ajaj. Nehéz ügy. Viszont közben azt is meg kell nézni, hogy nincs valami jobb olyan ruha, ami kék. Az a baj, ez meg light armor, ez nekünk nem jó. Medium armor. Advantage damage for each active advantage. Az advantage az, amivel lehet robbantani. Damage while off health, 20%. Most tudom, mit használjunk. Ez is egy medium armor, ez mi? Ez meg heavy armor. Potion healing effect. Hát ez se nagy szám.
Necro. Advantage-et tudok. Mondjuk ez lehet, hogy jó, mert ezek csak 30 defense. Ezt feltolom, mert ugye ez izés. És akkor erre mindjárt csinálok egy másik enchant. Mindjárt megnézem, hogy mit. 250 heal, az rajta van a izén, a fejesen. Akkor mást rakunk fel. Defense. Mondjuk a defense maradhat, az defense az jó. Oké, fent van a 250 heal, ugye a fejesen az jó. Most az a nagy alok, hogy melyik gyűrűt cseréljük le. Mindenképpen az epiket meghagyom a barrier damage miatt, mert ez nagyon kell. Hát ezt a heal-eset tudom csak lecserélni. Smash ability-re, és akkor még azt meg tudom csinálni, hogy ezt kipróbáljuk, mert ugye ez az ability fixen critál vele. Úgyhogy erre mindjárt megnézem, mit tudunk rárakni. Rage Generation, mondjuk az se rossz. De ugye a Smash ability-t kéne. Kipróbáljuk ezt, oké. Na. Itt talán jók vagyunk most. Plusz leveszem a skint a izéről. Várjál, ez nem azonban jönni akarok, egyel arrébb. Aha, ez így jó is lesz, ezt leszedjük, mert ez jól néz ki, ez a fejsze. Jó, megyek tovább, folytatjuk a küldetésezést, aztán majd akkor menet közben most mindjárt kiderül, hogy milyen a izé. Azt mondja Word, és akkor a Crossroadra vissza. Vissza van Evit meg a Lukánt, kedvenceim. Kipróbáljuk ezt egy gyűrűt, kíváncsi vagyok, hogy... az a felsz az odabaszósan néz ki. Na most, hogy így kint vagyunk, most felszámolja a statokat. Mennyi az össz HP-m így? 2570. Szóval, hogyha most lecserélem ezt erre, akkor 2470. Várjál, nem jó. Hogy? Ezt nem értem. Lehet, hogy megvan... Lehet, hogy megvan a maximum a HP-nak. Most azon gondolkodok. 2470... Jó, várjátok, 2470... Ja, itt ezt kell nézni. 2470. Visszacserélem a gyűrűt. Csak hogy lássam, hogy mi a különbség. Aha. 2956, szóval 500-at veszítek összesen, ez a lényeg, az enchantolt. Jó, nem baj, kipróbáljuk, 500 HP mínusz lesz, viszont megnézzük, hogy ezzel mibe változik a damage. Ez vagy jó lesz, vagy nem lesz jó. Plusz még ugye van pár skillem, amit tudok újból rakni. Ja, megnézzük, hogy mit kéne. Itt van critical damage.
Duration ability, azt mondja, hitting enemies with the duration ability. A duration ability-t azt nem használok egyelőre, az biztos, hogy nem kell. Necrosis nem. Maximum rage. Mik vannak még itt? Equipping an ability of each damage type, increase ability damage by 20%. Hát az ilyen nagyon vegyes felvágott lenne. Shield toss nem érdekel, shield toss. Affliction. Nem jó. Barrier damage az kéne. Az armor ez nem érdekes annyira. Az a baj, nem tudok ide elmenni. Csak úgy, hogy kifejlesztem ezt a szutykot. Úgyhogy kifejlesztem, csak nem fogom használni. Rage no longer decays below 50. Allow sustain between fights. Aha. Az a rage-es cucc az jó, mert az azt jelenti, hogy nem tud 50 alatt csökkenni elvileg. Weak point damage. Master True, az mi a szar? Ja, hát ez nem érdekes. Jó. Megyünk erre, azt meglátjuk. Kompánionok. Hogy? Ezeket is fel kell majd valahogy fejleszteni, de várjál, micsoda? 3-ason van neki a izéje, mondjuk mindegy. A fődemizset úgyis én tolom ki. Oké, mehetünk, csak Well met, Brooke. How did you get here? I did tell you I had my ways through Illuvians when I introduced you to the Inquisitor, did I not? The Illuvians in general, yes, but not the Dread Wolf's crossroads. I would think you have more pressing questions at the moment. Questions about Solus and Mythal? Mythal? The two gods have always been linked, have they not? First, when Mythal bade her companion spirit to abandon the Fade and take on mortal form. Then, when Solus spilled Mythal's mortal blood, that he might absorb her power as his own. Wait. How do you know exactly what we saw of Solus's past? Think upon it, Rook. You saw for yourself in the Dread Wolf's memories. When Mythal stood against the gods' manipulations of the Blight, she was betrayed and struck down. Yet she survived and returned ages later to aid the Inquisition in its hour of need. How? How should I know? Honnan tudhatnám? Ancient Elf Magic. The elven gods had access to magic beyond anything we can imagine? To be sure, but it matters less what they possessed than what they were. You recall that the first elves were spirits, do you not? Mythal was a spirit turned elven. And when her body was struck down, to spirit she returned. Her essence sheltered in a willing mortal vessel. Over the centuries she journeyed from host to host, slowly amassing her former power anew.
until once again she was struck down, on this occasion by Solus. He absorbed her power, but not her memories. Then where did they... Wait. You? As you say. Micsoda? Mithal. Mithad virhim elvenlas... Baszki! Mana Lama. A Morrigan a Mithal. Mithad. Well, I should honor you a little, I think. Beszarsz. If you're really Mithal. What? That was like how Elganon and Gillenane can talk in your head, but... 'Twas Mithal you heard, her echoes. Yet I am not the goddess returned. What are you, then? I once feared Mithal would consume me were I to carry her, but 'twas not so. I remain free-willed and mortal. What I now possess is but a spark of Mithal, shadowed memories through which to sift for meaning. As to our admixture, I suspect you have questions. Why aren't you elf? Miért nem vagy elf? How can you carry Mithal's soul if you're not an elf? Her spark has sheltered within both elves and humans who were sympathetic to her in thought and circumstance. Mithal's last host was a woman wronged, trapped by those sworn to love her. We may readily imagine their kinship. Hogy történhetett meg ez az egész? So, there's the soul of an elven god inside you. How does that even happen? Mithal's last host was my mother, Flemeth. Oh. When I learned she intended me to become the next receptacle of an ancient god's soul, I feared naught would be left of my own. It inevitably came to pass on a deep night. I was awakened by the presence of a blaze of magic in the shape of a woman who both was and was not my mother. This isn't the strangest thing I've heard, but it's close. 'Tis difficult to describe, even now. Mithal's memories were both gift and burden, this blazing woman told me, but I must accept them of my own accord. The decision was paralyzing. What would it mean to become such a host? What would be lost if I refused? In the end, 'twas something in my mother's voice which guided me. What was that? Regret. Not the regret of a god, but of a mother who knew she would never see me again. And so, my mind remains my own. What I gained was knowledge, both Mithal's and of those who bore her. You would have met Solus in the Inquisition, right? I did indeed. 'Twas before I possessed Mithal's memories. At the time I thought Solus a scowling elven apostate whose sole passion was finding arguments. He heard me, in all my ignorance, expound on the histories of the elven people, explaining legends he had witnessed himself. Bet he loved that. 'Tis not a memory that brings me pride. Do you have information we can use against Gillenane or Elganon? Or Solus? The last time Mithal faced Elganon and Gillenane, she was struck down by the very dagger you now carry. What about Solus? You may recall he murdered Mithal's former host to claim her godly might as his own. I hoard no untapped magical secrets, Rook. What I do possess, I share freely with you and the Veil Jumpers. All right. You didn't come out here just to tell me you're Mithal. I am not Mithal in her entirety, but yes, the Dreadwolf has occasion to visit you in dreams, where he portions out advice. And now, after finding his memories, you have peered into his deepest sorrows. Tell me then, what do you make of Solus?
I should ask you. Mythal knew Solus better than anyone. I would influence your answer. Or do you mean to discover if I would stand directly against the Dread Wolf were there a need? Would you? I shall aid you in any way but that, even had I the power. What has passed between Solus and Mythal, I beg you, do not ask this of me again. Oké, mit tervezek a Solasszal? Solus has done terrible things. What he did to Varric, what he did to Mythal, what he would have done to the whole world. But it's not because he's just trying to rule the world. He's trying to fix things. He's helping us now. 'Tis true. His intentions were always pure, whatever his actions may have been. 'Tis not malice which made Solus your opponent, but conviction. A belief that only he may halt what he set in motion. Yet Solus was once beloved of Mythal. 'Tis his very loyalty and love for his people that led to the tragedy we now face. You may be in a position to determine how it ends, more so than either of you might realize. Oké, azt mondja... I will be ready. Készen állunk, jó? Azt válaszoltam ugye, hogy szerintem a Solasz segíteni próbál, mert ugye a sztoriból kiderült, hogy követtek el sok hibát, de ő rendbe akarta hozni a dolgokat. When Mythal was struck down by the other gods, it was with her own lyrium dagger, the dagger you now carry. Solus recovered it from Elganon, and from it extracted a fragment of Mythal that had lain hidden within its depths. This fragment, a younger sister to the one I carry, if you will, resides here, in the crossroads. I can open the way for you. Find her, survive the encounter, and the essence you obtain will aid you in times to come. Na, itt lesz valami essencia, ami nekünk jó lesz, amikor eljön az idő, fasza. Another fragment of Mythal, in addition to the one inside you. You are aware of what the word fragment means, are you not? One small piece of many, formed when something greater is broken. The first elves were spirits, as you well know, and when a spirit is broken, it may shatter into pieces, each holding part of the original. Among the ancient elves who became known as gods, Dirthaman and his brother, Falondine, are but one example. You make it sound like this piece of Mythal is going to attack me. You know Solus, and have seen Elganon, and memories of Mythal. They are creatures of emotion, as all spirits are. The fragment of Mythal that resides in me lived among mortals for thousands of years. She has grown wiser and more patient. This younger sister has not. She is the essence of Mythal as a god. She is unlikely to listen to polite requests, and though she is but a fragment of the goddess, the battle will test you sorely. If she's just going to attack us, why tell us about her at all? We have enough enemies already. A fragment of a god's essence is a powerful thing. It may give you options against Elganon and Gillenane, or against the Dread Wolf himself, should he prove as cunning and treacherous as ever. Talk to her, azt mondja. Any suggestion? Nem, menjünk tovább. Thank you for the information, Morrigan. I only ask that you reflect upon what I have said. The Dread Wolf is not so apart from the world as he thinks. There, you have the advantage of him. Jó, nézzük meg ezt. Ez most egy mellékküldetés, ha minden igaz. Így van, ez az.
És ha minden igaz, akkor a mitál lelkének egy darabját fogjuk összeszedni. Vagy hát szellemének egy darabját. A god's fragment, sharper than the whole, prevail, or be sundered completely. Na, ez is ilyen havas pálya lesz, király. Said that other fragment of Mythal was. That has to be her. Will this be a conversation with words or knives? Yes, we'll... You are Rook. I have seen you and your companions. We made ourselves bodies to be like humans, but I never expected to see humans scurrying about in the Dread Wolf's crossroads. And you know who I am? Mythal. The part of me that survived betrayal by the rest of the Evanuris, if this can be called surviving. Solus. He drew me from the dagger that struck me down, but what is left of me can only survive here. I cannot return to the world, and even the true Fade is denied me. All I can do is watch. Why are you here? To beg me to give up what remains of myself to help you defeat the monsters Elganan and Gillenane have become? Or do you simply think yourself ready to fight a god? Oké, ő azért nem hülye, tudja, hogy miért jöttünk. Ugye több darabra szakadt szét a szelleme, vagy nem tudom, és akkor tud segíteni nekünk, hogyha magunkba olvasztjuk, elméletileg és nem is biztos, hogy magunkba olvasztjuk, de hogy a isteneket legyőzni. Morrigan was right. Talking to you is a waste of time. You listen to the human and the cowardly echo she carries. Pathetic. You desire the essence of a god and think you deserve it. Then take it if you can! Oké, hát ez egy próba lesz, hogyha rászolgáltunk, akkor rá kell venni a essence-et, amivel harcba tudunk szállni az istenek ellen majd végén. És úgy látszik, hogy ez egy sárkányerő. 50 szintig lehet fejlődni, egyébként ha mainstream csak végrohansz, semmit nem csinálsz mást, akkor olyan 30-40 óra, hogyha full clear-eled olyan 80 és 100. Uram! Erősnek erősebb lettem, jóval.
Oké, ez egy gyűrű nem biztos, hogy jó lesz. Nagyon nagyokat damage-elek, viszont a HP-mat fogyasztja. Állj, nem már, haver! Rohagy meg! Ugye, az képest, hogy ekkora szintkülönbség, egész jó vagyok. Csak meglátjuk a többit. Baj. Azt nem tudom, hogy éltem túl, haver. Azt. Ös, aha. Na, az képes marha jól megy. Erősödtem elég sokat. Életbe, hova mér?
Ez de jókor jött ki. Ez de jókor jött ki, uram. Hova mész, nyomi? Aha. Megint idézi a szárjait, aha. Ja, hogy te ekkorákat versz! Na most vagyunk bajba. Na most baj lesz. De! De szórakoztok! Azt a kurva, na hát baj lett. Hát megvan egy. Öreg, engedj! Fasz meg, ez megint mi a fasz volt? Rábaszolt el! Ez az, most! Gyerünk! Ne menj el, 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 ne menj el! Boom! Úgy is van! Le kell vernem még egy ilyen... Várj, itt van még kettő, ne bassz. Remek. Még egyszer felröksz, összevernek, mint a lovat. Kurva életben. Azaz! Köszi.
Szükséged van, kis barátom! Tedd le alatt! Na, megvan az első sárkányunk, ez az. Ez a gyűrű nem is olyan rossz, mert lehet tartani, tudom tartani a healt, viszont brutális damage-et ad. Ez a gyűrű nem rossz. Megérte kicserélni. Köszi. Igaz, hogy kell hozzá folyamatos healer, szóval az egyik addal, vagy az egyik társal azzal csak healelés van. Azzal esélytelen bármi más csinálni. Muszáj. Ez egy gyűrűs buildhez kelleni fog, de ez így jó lesz. It's ours. The essence of a god. Na, szereztünk egy isteni essence-et. Burns just being near it. This is the power we need to finish this. True. Once we fit it into our plan. I think the moment is coming. When we can turn the tide, we'll know. Oké. Ez fasza volt. Na, jöhet a többi küldi. Nézzük, hogy milyen küldetéseink maradtak. Look at the final source of corruption. Az mi is volt? Várjunk. Heart of corruption, ez melyik volt? Mindegy, igazából ennek neki megyek. És ez elvileg lokális térképen van. Ja, ez kell, aha, viszont ide... ide nem tudok még bemenni. Akkor viszont ezt egyelőre hagyjuk. De még nem tudtam bemenni, ugye? Jó, akkor más csinálunk. Ez melyik? Nekropoliszos sárkány. Jöhet az is. Megnézzük a nekropoliszos sárkányt. Kíváncsi vagyok, hogy tudok-e ellene mit kezdeni. Mert az nem 45-ös, az 40-es volt, ha jól emlékszem. Azt hiszem? Ja. Úgyhogy elméletileg őt meg kell tudni gyalázni. Na, nézzük a nekropolis sárkányát. Hát hiába. Ez a fegyverzet egész jó. És még így is van 18 szint, amit be tudok lépni. Ez brutál. Na nézzük. Gyere sárkány. 40-es szintű. It's the demon in an undead dragon. The fight won't be pretty.
szálltál fő, barátom. Nice fight. Most várjunk a hírre egy kicsit, mert aha, ez baj. Jaj, hívunk. Kellemes délután. Ebből remélem, hogy nagyon nagyot fog kapni. Mi történik? Láttam semmit, anyu! Azt a nem teljesen értem, hogy a büdös lókat. Nem teljesen értem, hogy a büdös lószar történik, uraim! Bazd meg, mi van itt? Az! Meg fogunk halni. Na most van baj.
Ah! A büdös kutya. Oké, no para, minden jó, minden jó. A büdös francba elbasztam. El fog menni. Nem menj el. Nem ment el, azaz. What? Még onnan eltalált? Rég kimentem a körből. Uram. Ez pofátlan volt. Ja, hogy... Meg fog halni. Nem jó, badd meg. Kéne heal. Az a baj. Nincs több heal már a pályán? Nem mondod, hogy? Ez nem lehet. Anyádat! Te gyök... Hú, nyomorék. Büdös nyomorék sárkány. Uram! Állj már meg! Bazeg. Nem jó, lesz még egy fád is. Nagyon kéne ez a heal. Egy healem még van mondjuk. Nincs... Ott van heal. Gyerünk. Batek, ez baj.
Mi van már? Nem tudok felállni a rohadt életbe. Faszom. Behind me, ja. Szopd ki, köcsög sárkány. Ez köcsögség volt itt, bazeg, már nem lehetett felállni. Ez patkányhúzás volt azért, akárki akármit mond. Ez a földön agyonvernek, ez rohadtul illegális. Ez volt az utolsó fázisnak a legnagyobb csalása most a játékban. Hogy a földön vertek agyon. Úgyis agyon verem ezt a nyomorékot. It's the demon in an undead dragon. The fight won't be pretty. Ez most megint mi? Ó, Istenem, ne húzzon már vissza a textúra, mert felbasz az idegettől. Ez megint annyira frappáns volt. Jó van, szop ki. Ez akkora oltári nagy butaság volt, ami történt itt megint. Megint ugye az volt, hogy kurva nagy a sárkány, nem voltam mellette, de a textúrát túllog. Visszahúzott a textúrát, nem tudtam kifutni, aztán meg megkapom a damage-et. Ekkora butaságot, Istenem. Ennek a pontatlanságokra haragszok, főleg egy ekkora monumentális fightnál. Látszott, hogy megdobta a karakteremet vissza, mert egyszerűen túllog a textúrája akkora. Mert nem lehet ezt pontosan textúrázni, de ez minden játékra érvényes. Mert nem lehet ezt úgy megcsinálni, hogy normálisan van textúrázva, és akkor nem lóg túl. És talán akkor ki tudok futni úgy, ahogy kell. Ez amit nem értek. Ezt most nem értem, miért nem lehetett eldodge-olni. Na mindegy. Érdekes. Állj meg, nyomi. De most te...
Hát most mi a szar volt megint? Oké. Az igen, barátom. Az igen. És ez most hogy? Ez érdekes volt, maradjunk annyiba. Eleve, hogy toll a textúrája, és kibaszott túl rossz így kimenni ezekből a dolgokból néha. Más baj nincs vele. Milyen 3/1 healem van, ez miért? Ez hülye ez a játék. Látod, nem lehet belőle... Á! Halálomon vagy a kettő a textúrás fasságtól. Ja, bocsánat. Megvárom a healt. Úgy. Jó lenne menni. Na. Oké, haver. De ki se jövök még, annyira facul időzít lesz öreg. Oké. Add a healt.
Az adokat minél előbb meg kell verni, mert... Ő csak sárkány marha jól tud időzíteni. Az igen. De hova? Ja, úgyis jó. De most... Istenem, a balga rohadt anyádat. Hogy tud így időzíteni ez a büdös tökönvert sárkány? Kérdezem, mert ilyen nincsen, hogy pont amikor az időt megállítom, visszahozom és akkor vert telibe. Hú, de undorítóan viselkedsz, köcsög. Most szidni fogom az anyját egy darabig. Olyan patentú van a időzítése beállítva, hogy fixen amikor valamit kasztolsz, és amikor a két animáció közül kijössz, biztos, hogy akkor fog telibe verni, csak hogy kapjad. Profi. The demon in an undead dragon. The fight won't be pretty. Na. Clear out. Úgy van. Úgyis megraklak nyomni. De szerinted így látok valamit? Most őszintén. Te. Ezt a rohadt mocskot. Kimegy belőle. Azt hittem. Csak meg kéne picsázni. Aha. Kis rohadék. Undorító öreg, hát az a baj, az összes fát látszik, hogy nem millió van tervezve.
Mert minden ugyanazt csinálja, hogy nem tudsz millivel kiszaladni időbe. Rohadjál meg, kis barátom. Hogy is van, rohadjál. Ez érdekes volt megint. Hú, gec, várjunk, kellenek a CD-im. Mind a kettőt a küsse, mint az ökör. They're close. Na hát ezt most megkínoztam rendesen őket. Megint szórakozik. Nézd meg, fussál! Hú, nyomorult szarházi sárkány, odaérek, agyonverlek, az biztos. De hova mész, haver? Szia, Zé! Állj meg! Úgy van. Az baj, az nagyon nagy baj, az nagyon nagy baj. Megint kezdje a fasságát a hülye sárkány. Oké, hát a tróger így. Na, most!
Az igen. Ezt nem hiszem el, nem hiszem el! Kéne még Rage Generation már. El nem menjél, el nem merészelj menni, el nem merészelj menni innen. Úgy is van. Úgy is van, te szarhád. Szakadjál meg! De megint az időzítés az annyira gusztustalan, amit csinál a játék. A rohadt mindenség itt neki. De most az megint mi a szar volt? Atya úristen! Hát ez kurva. Azt a kurva. Ne. Te rohadt. Adod. Nem akarsz ezt takadni már végre? Rész 3. És egy healem van, és ugye nincs feltámasztásom, ezt nem tudom meghalni. Oh, aha. Micsoda? És eddig ezt hogy nem csinálta? Az remek volt. Neki ez nem lesz így jó. De... Most ez mi a piros fasz volt már megint? Oké, mindenképpen el kell verni a mágusokat, mert útba lesznek. Nincs healem több. Oké, ügyes vagy. Hopp, de jó, ezt az elküldést fejezzük be. Nagyon gyorsan, mert nagyon idegesítő.
Meg se lepődök már ezeken, nem lepődök meg ezeken az időzítéseken. Nagyon ügyes vagy. Hülye sárkány. A rohadt életbe. Hát egy kurva vicces! Mocsadék. Azt a kurva bazeg. Hát nem merészeljém menni. Kiesek a székből mindjárt, az. Hogy tud így időzíteni? Én nem értem, hogy pont onnan indítja, ahol éppen tartok. Amúgy el se talált volna. De ez már megint egy nettó fasság volt, elnézést. Ez így kurvára nem volt fair. Már megint amit csinál ez a... Azt a rohadt életben, így kegyetlen. Hadd menjek onnan. Kell a heal. De, uram, adjál békén. Oké, most. Gyere szarházi. Nem, nincs értelme millibe ütni, mert bohóckodik. Azt a kurvágát! Nincs heal. Lakarom, csak engedjél, légy szíves. Takarodjál innen. Hülyeség, bazd meg, ez hülye. Nem. Now there's a nice shot. De milyen pocátlan szarság már megint? Azt a büdös mocskos. Gyere ide, nyomorult!
Get, nem hiszem el, végre. Oké, gyerünk. Na, hogy még egy fád is legyen, mert akkor megszülök. Ügyes vagy, rohadt mocskos nyomorút. Ide jövök, agyonverlek, mint a lovat. Várjál már, hogy 0 HP-n vagyok. Miért vagyok 0 HP-n? Miért vagyok 0 HP-n? Elnézést. Ez vicc, ez egy kibaszott vicc. Meghalok! Nem, hagyjál békén! Hagyjál békén! Hagyjál békén! Ne! Nem! Hagyjál! Ez hülye! Nem! Hagyjál békén! Hagyjál békén! Hagyjál békén! Hagyjál békén! Ez az! Meghalok! Ez az! Ne! Ez megint mi ez az időzítés, az anyád? Na, nem, ezt nem jár, ezt már ismerem. Ott maradjál. Azt a kurva, heal. Pet. Jövök. Hagyjál békén. Batek, ezt már bánom, hogy ezt elbasztam. Ezt nem szokott volna. Minek ugrottam én oda, olyan felesleges. Jó, nyugodtan, okáld a szarodat, adat. Ez az, nagyon jó, ready, mehetünk. Ne szálljál, nem kell. Nem, ezt már ismerem. What? Hogy éltem túl? Csókolom. Nem. Honnan itt meg, te nyomorék barom? Ez nem is igaz, mert nem találtott el onnan, ez csalás volt megint. Ez csalás. Úgy van, rohadjál meg. Bám. Viszlát. Oké, és most futi. Nem, ezt már ismerik, nem. Kájtolás van, nem jó. Úgy, hogy ebbe beleszaladtál. Azaz, mehet ez is, gyerünk. Most meg leszel, remélem, te szemétláda.
Mege! Vége! Sikerült! Itt most mindent ráverek egyszerre. Hallod? Persze, szállj fel! Állj már meg! There. It's over. Azt a rohadt életbe. Rösz! Bocs a kiabálás miatt, csak nagyon beleéltem már magam ebbe a fájba, mert ez brutál volt. Spite did not like fighting her. Let's not stay long. Words sketched in the floor, my old rivals. This form and today actions suppress. Aha. Ezzel megszemettél, de ja, hát igen. Meg. Nézzük, mit ad. A shield upgrade-et adott. Damage Wash Armor. Immovable when breaking an enemy armor. Immovable. Ez nem tudom mit jelent. Penetration by immovable is active. Az igen. Pont ezt használom amúgy, úgyhogy még ez jó is. Párszor felnevettem, de nem... Ja, nem, semmi, persze, jogos. Azért emelem ilyenkor a hangomat, mert beleélem magam a fightba, azt beszélgetek a sárkánnyal. Ó. You return. We are content. Why are you here? What do you want? Not now. Not yet. We will show you soon. Most jön a lényeg, figyeld. This just gets weirder every time. Na mi lesz? Unique lesz, de mi? Heavy armor. Milyen heavy armor ez? This armor has a very high defense, but no ability damage. Gain deflect and resistant when you reach level health. Aha, hát ez ilyen, ja, only defes izé. Ez semmi. Kuka. Legalábbis nekem kuka. Azt a rohadt életben, ez kemény volt így. Ez is érdekes, hogy a 45-ös szintű könnyebb. Hát mert a sztori sárkány volt, én szerintem azért volt könnyebb ez meg, nem? Általában mindig ez van. Az ugye a sztoriba volt beépítve, azért volt könnyebb, ez meg ugye nem sztoriba van beépítve, hanem ez extra bosszok. Ezek kb. Olyanok, mint az endgame tartalom nagyjából. Inquisitionben is a sárkányok opcionálisak voltak, mert a java része, és azok is nehezek voltak. Hú, bazeg. Na. Itt még kapunk egy küldit, azt most már felveszem. We have discovered more spirits causing ruin. Prepare well. Rang 2 shop, megnézzük, hogy itt mit lehet uppolni. Lehet upgrade-elni többek között ezt epicre. Ó, azt a pajzsot, amit használok, itt lehetne fel... Hoppá! Ezt lehet, hogy fel is fogom upgrade-elni. Mert ugye jelenleg ez van berakva nekem. És kíváncsi vagyok arra a breakinges immovable-re, hogy az pontosan az mi. 2800, mennyi faction strength-et kapok? 354-et, az szerintem elég is.
Na, a legendás pajzs meg is van. Érdekes dolgok ezek. Ja, ez kíváncsi leszek erre. Azt mondja, ez micsoda, ez meg a precision-ös, ugye ez a krites, viszont van itt, nem is, ezt nem fog kelleni, mivel most már az ability-kkel fixen kritelek. Úgyhogy ez helyett lehet, hogy berakom ezt, mert ez meg ugye smash ability. Armor damage from smash ability, gain 25 rage when using smash ability vs enemy armor. Mik vannak még itt? Control az nem. Ja, csak erre, erre rá kéne raknunk most a izét. A armor damage-et. Oké. Erre majd rárakjuk az armor damage-et, hogy gyorsabban dögöljenek. This haunting, to our chagrin, was once one of our own Fade explorers. He delved where he should. Az kemény volt. Jó, eddig két sárkányt lecsaptunk. Kíváncsi leszek, hogy hány lesz még. Ide kell jönnöm fentre. Na nézzük, hogy milyen quest ez. Itt van valami kísértés, vagy mi? Haunting. Cool, az hogy lehet? There's that haunting man I mentioned. The Fade. Elveszett felfedező, na gyere! Az baj. A Whirlwind build ereje. Spite didn't like fighting that one. Don't ask me why. Still in one piece. Finished. Azért itt a vége fele Nightmare-en most már jönnek elő az erősebb enemik. Elég kemények, egyre keményebbek.
Mosóhéjban megszáradnak a ruhák. Ott ne száradjanak meg, az nem tesz jót annyira. Midnight brings. I took care of that Fade Explorer. We are greatly indebted. He can now rest for a time. Our collegial allies in the Fade have informed us of several undead banding together. They have begun to seek blood. Jó, az kész lett, ez a küldi, nagyszerű. Shadow of Fortune, ja, még van folytatása? Jól látom. Shadow of Fortune. Ja nem, ez a Crossroadban van, várjunk, ez melyik küldi? Ja ez. Ja de ha ez a folytatás. Oké, gyorsan csinálunk egy olyat, hogy megnézzük ezt az új páncélt, hogy milyen a skinje. Én csak a skinjét átrakom. Azt menjünk is tovább. A Szolasszal is már lehetne már beszélni majd. Még egyelőre ráér. Nézzük csak, azt mondja, hogy... Ez medium armor elvileg. Nézzük csak. Ez az. Aha, azt hiszem ez az. Hát... Nem néz ki túl jó. Ez most ami nekem nagyon tetszik, amit eddig várjunk csak. Ez melyik? Nem olyan jók ezek a páncélszkinek. Mert eddig amit találtam, mondjuk itt még rengeteg van. Még ennyi páncélt nem találtam meg. Komoly. Ó, várjunk csak, ez melyik? Én ezt használtam. Hát ez marad is, ez ilyen jó robosztus, ez tetszik. Bár ez se rossz egyébként, ez -e. Marad ez rohadt jól néz ki. Discard nem kell. Sisakból találtunk-e valami jobbat? Ez sem néz ki rosszul amúgy. Sisakok azok jól néznek ki nagyon. Kell, oké, az így jó. Ja, ez kicsit hasonlít tényleg a bulvárkov azinotra. Oké, menjünk. Ezt akartam látni. Nem módosítok, most jó az, ahogy van. És akkor menjünk a Crossroadra. Crossroadon belül meg... Mindjárt meglátom. Na itt hova kell mennem? Ide. Itt van egy kísértet. Vagyis hát démon.
Ránézése a robotra, az mondjuk érdekes. Az úgy gyűrű, az jót tett. Egyébként. És most lesz majd az, hogy na ez kemény fight lesz. Szerintem. Tipra azt mondanám, hogy ez kemény fight lesz. Bár lehet, hogy le tudom. Aha, nem lehet őket lelőni. Kemény lesz. Mondtam, hogy kemény lesz. Mekkora kibaszott HP-tek van, haver? Mekkora HP-tok van, állatok! Megölnek, basz! Normálisak ezek? A sebzésük is baltek 6-kor akkora, mint az enyém. Eszetlen. Hihetetlen, valószínűleg bődületes. Nézd meg! Na végre megdöglött egy. Azt a kurva eget. Eszem megáll ezektől. Most mibe halok meg? Eszem megáll.
Got it. Got us at range. Watch it. Now it's your turn. Köpköd valami olyan cucc, ami instant lehúz nullára. Got us at range. Ez a fő. Ja, hogy te még elmész oda. Akkor egy szarházi vagy. Meg ki ne talált, hogy belelöksz, ezt megölsz, mert akkor agyonverlek. Most haltál meg. Azt a rohadt élen, egyre keményebbek az enemik. Baszki. Na, vissza a Nekropolisba. Ever more to do? We finished off a whole group of skeletons. Interesting. Na, az összesnek vége. It availed them not. We've much to examine. Kíváncsi vagyok, hogy adnak-e még. Nem. Oké. Mehetünk tovább akkor innen. Warden Grey Final. Jó, megcsináljuk ezt a Warden Grey-est. Ja nem, várjunk csak, Crossroads. Scattered Note, Tell the History of Forge. Szerintem azt lehet, hogy nem tudom még megcsinálni, de mindjárt megnézem. A Wardeneknek a helye az még nem volt felderítve rendesen. Return the Caves of Shakamut once they are fully, full accessible, de ezt még nem tudja előbb kiírni. Baszki. Na mindegy. Akkor viszont megyünk haza. És itt elkezdem a questeket végre. Na, ki az első? Térkép szerint megcsináljuk mondjuk akkor neki az első questjét. Another helper awaits between the facing gods. Can't do this without a wisp. Ez mi? Kell, de szereznem még egy wispet. És kinyílik még egy ilyen titkos ajtó, az érdekes.
Interested in visiting the Memorial Gardens? What are you up to? I must tend to some rites in the necropolis. I'd like to show you its more peaceful side. Na. Perform rites with Emrich. Az Emrichel kell menni, az nem jó. Meg kell néznem, hogy neki milyen van. Jó, oké. Ez így jó lehet. Thunder. Jó. Meglátjuk. Emlék az ugye kötelező elvileg. Meg a Lucaniszt elviszem még healernek, jó lesz. Fight ahead. Nem tudok kimenni. Vicces így. Most úgy állítottam be ugye ezt a buildet, hogy az ability-ből újra töltöm magam folyamatosan rage-e, és igazából csak nyomom az ability-t. Csak ugye ellensúlyoznom kell a heal-lel azt, hogy közben rajtam van az a gyűrű, amivel fixen kritelek minden ability-t, csak közben felhasználja a HP-m egy részét. Az összes crit. Oké, és erre kell jönni.
És még van egy. Say the word. Anyád. Oké, ja, egyedül, bazeg, heal nélkül, az derék lesz, megint barátom. Remek. Thank you again for coming. My duties include tending to these rites of remembrance. Excellent. Manfred found his way down. Very good, Manfred. He sounds excited. Gondolom védeni kell, amíg idézget. Ez a build, ez kéne valami leech. Start the rites here. A tableau of the dead, commissioned 173 years ago. These lives were flickers against the ages, precious, fragile, and finite. Now they serve as a warning. Don't linger overlong in the gloom. Live with grace and fervor while you may. Azt mondja, this is no, micsoda so neat, this is so creepy. Still getting a lot of gloom. Not sold on the healing power of skeletons. It's all in how you approach it. That one's livelier. Here. Who were you when you breathed above? This body was a tailor's. Oh, szabó volt. Egy anya. And taught and wove the robes kings wore when they were crowned. Someone must realign her thoracic vertebrae. I hope the novices are inspecting the displays. Seems disrespectful to abandon something you built. Precisely. No wonder there's been an uptick in hauntings. Wait, what? Let's continue. Be kell raknom neki egy heal spellt. So, what now? We light candles in remembrance of the dead. Would you care to light the candle, Rook? Look at this. The last tomb of the Tannhausens. A very influential family in the Storm Ennyi Age. lenne a feladat? Gyertyákat gyújtani. A posthumous motto. Their last heir met his match against a Highland Ravager. Death by dragon. I'm surprised there was enough to bury. Do you know, I never expected that the door we found back in the vault of the Beloved would lead here. So, the necropolis actually shuffles its rooms around? From time to time. Very unlikely to happen while we're inside a chamber. Could you light the next candle? Igen. Úgy van, mehetünk tovább, gyerünk. Aha! One of my favorite flowers! A variegated weeping widower. You know your plants? Alchemy is my hobby. It's a break from teaching spirit calling and theoretical applied metaphysics. Right. Just on the side. This way, Rook.
You're right about the gardens being peaceful. The necropolis has its dangers, but these places are a refuge for the dead. How many people are buried here anyway? Excellent question. We rarely should take a new census. You'll need to light these candles as well. Open your hearts to the final day, companion of all the ages. I was pleasantly surprised by your respect for our undead tableau earlier, Rook. I'm beginning to think people outside Navarra find the necropolis a little unnerving. Well, veil jumpers appreciate the importance of history. The spirits gather. Only a few more candles. Follow me. Ah, Oh, look the here. spirit. Egy kicsit ilyen Harry Potteres küldi. Hi. Should I say hi? It's curious about you. We're also enjoying the gardens, but we've one last ritual ahead. On your way, my friend. Spirits really are your specialty. I've always had a rapport with them. Even as a child, they were my companions. After you started training here? After I was orphaned. Oh. A collapsed building, swift deaths. After the funeral, the Watchers took me in. Belated condolences, if that's worth anything. Always. We move on, as we must, but those long nights linger about the shadows. How did you deal with it? I didn't. When I first arrived here, I was terrified. And you still joined the Watchers? They're what saved me. Okay, gyerünk. Come. The next set of graves lies ahead. Please, light the next candles if you would. Érdekes egy küldetés. There's much to recommend about the rhythm of a ceremony. It eases our worst hours. As a boy, the Watcher's rituals were exactly what I needed to steady my days with purpose. And some death magic? Well, every young mage needs a speciality. All this pageantry, this magnificent gloom and its rites, I ask you, Rook, what is it for? It's gotta be the living, right? Yes, exactly, exactly. This place is an abundance of history, of magic, of memories. The Watchers preserve it so the living may draw comfort from those who've gone before. We must get to the candle, please, Manfred. You told Harding that Manfred used to be a wisp until you gave him a body. Yes, he's taken so well to it. Haven't you, Manfred? Here are the last candles you'll need to light. Ez a gyártás küldés nem annyira megnyerő, de hát ilyet is kell csinálni. Bárkit így mi ki a végén. We'll need to ring the bell. Na, meg kell gongatni a harangot, menjen. Gongasd, öreg. Igen, és? Let the rites be acknowledged. Our bonds seen and sealed. We honor the listening spirits. Aha, itt van. Ó. Hail from the abyss. We witness, good watcher, faith kept in all our paths. What was... The necropolis hosts many spirits. We thank these guardians for their protection and friendship. We'll need to ring the bell once more to close out the departing ceremony.
Igazából ez megint egy újfajta cselekmény, amit majd a tőrrel tudunk ezután csinálni. Mondjuk ez azért kell. So you were really afraid of this place as a child? It wasn't the necropolis itself, but what was draped around it. Have you ever been frightened by the thought of dying, Rook? I try not to think much about the big end. It wasn't a choice for me when I was younger. That's when I discovered I possess a great terror of dying. It goes beyond dread. Can't be reasoned with or soothed over. It comes without warning. In the dead of night, sunlit streets, a raw, strangling fear struck somewhere deep past the heart. That's an issue for a necromancer. Oddly, I discovered I wasn't alone. I debated this fear with friends. I argued with teachers. Yet, it lingered. Manfred's right. That's maudlin enough. There are struggles, but a watcher should always find peace amongst the graves. And what sort of host would I be if we didn't end with some light refreshment? That sounds great. Thanks. Would you mind letting Manfred pour? He does so love seeing the steam rise from the cups. Hogy látszik, ennyi volt a küldi, oké. Mondjuk ez csak ilyen kapcsolatjavítás volt, meg gondolom ez a harangozós rész, ez majd kell. Ja, és ugye így lehet ezeket fejleszteni, köteléket, meg a itemeket nekik. Tehát igazából muszájból kell megcsinálni. Na, nézzük csak, visszamegyek a Lighthouse-ba. Nyilván a harcolós questeket jobban bírom. Oké, most mehetünk a Belarához. Aztán a társhoz. Vagy megcsináljuk ezt a New Questet itt kint. Ugye ránézek, ez milyen quest itt. Grave Warden pecsét. Tehát tudsz. Wardens. Lokál fizis. Ó, ja, ez ugye még több Wardent fogunk keresni, hogy csatlakozzanak hozzánk. Lehet, hogy ezt megnézem. Igazából az így jó is lesz. Itt van egy kereskedő, azt gyors megnézem.
I think got something in mind. Rang 2, nem tudom hányos. Ja, max 4-ig megy, max 4, aha. Oké, nézzük csak. Lehet itt upgrade-elni még shieldeket. Defense-es shield. Ó. 4-esen itt lehet a kalapácsokat legendásra feltolni. Az se rossz mondjuk. Az se olyan rossz. Good to go. If you need anything else, I'll be here. Thanks, Alden. Hey, I'm Flynn, apprentice physician. Everything all right? I've been busy with patients, but I'm short on medical supplies. My mentor, Oscar, he should have some. He has a cabin outside the village. If you're out there, tell him you saw Flynn, and they could use his help. És itt is adnak még küldetéseket. Ó! Plusz egy küldetés, jó. Megcsináljuk majd ezt is. The road past the oak tree. So Flynn must be local. Then they saw the blight surge through the place. It's home. Mierda. Na, itt jön a huli. Brutális lett a damage. Beat the odds there. Ez mi? Várjunk, csak itt valahol kell még lenni ilyen cuccnak. Meg kell bontani ezt az egész falat valahogy. Baszki, megvan. Ez hova szól?
Na így már jó. I have a bad feeling about every place here, but this is near the top of the list. Cabin must be the physician's. Flynn's mental. Still searching. Medical supplies. Nézzük. Aha. There was a life here. There was. Valaki él itt. What's it right? Igen. Hoppá, meg is halt. Too sick to move. Uha. Brona's Bloom. A notebook. It describes a local plant. Brona's Bloom. None here. But Oscar left to find more. For his wife. If he left before the cabin was blighted, we might still find him out there. Na most több helyen meg kell néznünk. 100 méter, 45 méter. Jó, kezdjük akkor itt. Jaj, áj, nem. Brona's Bloom. This was in the physician's book. It's been picked over. Ó, rare amulett. Na, ez melyik? Ja, ez rezisztantos, aha. Gathering supplies. We should keep looking. Jó, semmi extra, mehetünk tovább. És van még valami blightos rész. Brona's Bloom. Picked over like the last one. Right place, wrong time. The physician can't have gone far. Mocskos jól néz ki ez a fejsze. Gondolkozok egyébként egy olyan builden, hogy van az a chestem, az a heavy armor, tényleg azt meg akartam nézni, hogy a heavy armor az mit is ad. Ugye azt nem raktam ki. Defense 20%, you are now less likely to be disturbed. Hát ez nem tudok megtántorítani, igen, ez egy baj van vele.
Medium armor az sokkal jobb izét ad. Az ugye ad mindenre 20% damage-et, ami azért nagyon sok. Csak van egy olyan heavy armor, ami ugye kiveszi a rage costot a cuccokról. Cserébe nehezebb rage-et építeni, viszont ugye mivel nem kerül rage-be semmi, nem is használom el. És épp azt néztem, most már így értem, hogy van, ugye 50 rage az egy szegmens, és olyan 300-400, durván 400 ezért lehet építeni rage-et, ami 200% plusz nyers damage lenne. Ja, szerintem nem, nem. Mert ugye azt enchantolni akartam, de majd enchantolom. Az arra lennék kíváncsi, hogy ha átmennék arra, azt mondjuk 200% plusz damage. Ez mit tudna tolni? Csak ahhoz még kellenének más itemek is, ugye? Darkspawn. Let's get it back. Most ez miért van ott lenn? Hogy leesett. Szia Peti, szép estét neked is. Mi újság? It's back. Rona's Bloom. This was the physician, Oscar. We can take the supplies back, get the village some help and Flynn some answers. Jó, akkor vissza kell csak vinnünk a ellátmányokat, azt ennyi. Visszaviszik az ellátmányt, meg itt volt még egy quest, ezt megnézem. Azt akkor jöhet a következő follower. Flynn, we have Rona's Bloom. That will really help. Thank you. Oscar, the physician, was he, or his wife, Marta? Meghaltak, sorry. I'm sorry. They're gone. You were from here, right? You were Oscar's apprentice. Ja, Oscarnak volt a tanítvány. I knew him and Marta my whole life. I was at the end of my training. I'll make sure it's put to good use. With these plants, I can help the village, the wardens, whoever needs it. Want to talk about Oscar? Azt mondja, over things in the village. Na, beszélni akarsz Oscarról? Sounds like Oscar was a good friend. You could talk to him about anything and he'd be interested. Na, mit tanulsz? Books, sword training? Mi ott tanulsz? Listening to me figure myself out? The non-binary stuff? He was all ears. When I said I wanted to help people, he said he'd train me, but that I'd find my own ways too. And I'd have to tell him all about it. You're doing good work here. I'm glad I could help. It's not just me. The wardens have a medic. Between the two of us, we'll get by. I want to help. I almost lost the chance. What do you mean? When the blight surged through, I nearly died. Evka and Antoine found me, but I was blighted. Past healing. They let me take the warden joining ritual. It saved my life, and gave me warden abilities. Does that mean you're a Grey Warden? It should mean I have no choice. The joining ingredients are rare. Aha, szóval be tudjuk toborozni őt is a seregünkbe. Az jó. Evka and Antoine said I'm welcome, but they're happy to see me continue as I am. Glad you are alright, azt mondja. That's quite story, sorry such. Azt mondja, mik vannak még itt? What was join like? I know there's a lot that goes with it, but I'm glad Efka Ja, and Antoine targotsz, found you. aha. Me too. It's just a lot to get used to. You know, I can sense the blight in Ja, my és warden úgyis helyezkedsz majd el a I can't jövőben. reverse it, but I think it helps my treatments. I won't be killing Darkspawn, but I'll fight the blight my way. I'm still Lavendale's physician. Whatever else has changed, that hasn't. I think what you're doing here, helping the injured, it's great. Thanks, Rook.
Just try not to need my help personally. Between us, the medicines I mix taste awful. Yeah, no promises. No promises. Quest complete, oké. Na. Ott is vagyunk. Ez melyik öv? Nem nagy szám. Hogy várjunk csak, ez miért van ilyen kevés heal ezen? Még 7-es ez is, ez tök érdekes. Na mindegy, ura. Na ez kész van, és akkor elméletileg itt láttam egy küldit. Ha már itt vagyok. Rook, I'm Greta. Good to have you here. You look a bit worried. We're not sure where some of Utcenne our vagyok, wardens mint are. operátor, már 8. év elegem lett, és szeretnék majd ebben idővel elhelyezkedni, vagy cégem belül, ha tudok. Nyilván más fel kell mennem, az sem gond. Ja, világos persze. Hát idő után azért az embernek nem árt a frissítés. Teljesen megértem. Azért az ember meg tudja unni ezeket a dolgokat idővel. Azt mondja, hogy itt kell valamit találjak. Mi az? Find evidence. Aha. Antoine. Talking about clearing blight out there. Aha, oké. Megvan egy. Na, ennél mi van? Semmi extra. Supply stashed blight grow meter. Oké. Ugye igazából nem árta ez a vizsga, mert az nem baj, ha az embernek van mindig valami másodlagos vagy harmadlagos ilyen dolga. Can wait for a chance. The Griffon Gate Guard will earn. The wardens were meeting in the grove, but they didn't want anyone to know. Puli van megint. Hogy jönnek a rohadékok, mi? Na és akkor itt kéne investigálnunk egyet. Fallen map. Aha, Berg Westland. A map and plans. The missing wardens. Another lead. He's gone. He was drawn to the tree. Wonder what he saw that we don't. Search for the missing grey wardens. We'll tell the wardens. Ja, persze, persze. Hát el vagyok merülve játékba. Most megöltem már 2 sárkányt. Igaz, hogy a második az elég nehézkesen ment. Get back! Take that.
Szeretik a tüzet is. Bazd meg. I've got the setup, you do the rest. Azok mit kaptak, hallod? Elég veszélyes a damage most már. Darkspawn, bring them down and we'll clear a path. Watch your right! Look left! Lehalt, mint a szög. Ezt szeretem egyébként az ilyen játékokban, amikor ilyen gear lehetőségek vannak, azt kisakkozni, hogy mi lesz a tuti. A tuti OP. Hát ez eléggé az. Light Armor Epicre. Are you all right? We wanted to prove we could stop the Darkspawn. That we deserve to be here. There had to be a reason we survived when so many 21 others év, az azért elég durva. I'm not as bad as I look. I can get myself back to Lavendale. Thank you. A 21 év az komoly nagyon. Need a moment to say goodbye. Na, akkor ez is megvan. Kész a küldi, mehetünk is innen vissza. Itt most más küld egyelőre nincs is, ha jól látom. Wardenekhez úgyis még később vissza kell jönni, úgyhogy egyelőre nem küzdök itt most tovább. Azt mondja, hogy Lighthouse. Na, nézzük csak. Akkor menjünk a Bellarához elsőnek talán. Nézzük, hogy ő mit mond. Ja, meg felrakom akkor az enchant a izére. Felrakjuk az enchant a... mire is? Nyakláncra meg az... Várjunk, ez az övez miért van berakva? Várjunk, az öv az... Ability damage grant, enhanced damage on potion use. Van rajta ability damage. Most itt agyalok. Oké, az övre mindenképpen kell majd enchant rakjunk, meg ugye a nyakláncon nincsen encha. Armor damage-et rakunk rá. Manifestation. Azt mondja nyaklánc. És akkor armor damage. Ja, az övre meg nem is lehet rakni semmit. Shielden és armor damage van, barrier damage a fegyveren, strike ability, physical damage, defense, heal, smash ability. Hát ez így jó is lesz akkor. Oké.
Belerához jövök, mert ez a main quest lesz már. I cannot say. Who created you? I cannot say. What can you say? I cannot say. Right. Deserve that. Got the archive spirit working, I see. Rook, you're here. 21 évvel átad mögött, hogyha be is dőlne a hely, akkor elég nagy végkielégítés jár. Pár millió azért oda csicsül. A common affliction of the weak-minded. Also that, it's kind of mean. I thought it was just an archive. How can it be mean? The creator, its creator, I mean. An Ja, archive spirit világos, takes on the persze. personality of whoever makes it. Nem is szabad annyi év után. Which, okay, that's an idea. Nem. Hát figyelj, hogyha el vagy ott, majd nem gáz, akkor... About these archives. They have, well, 21 év után egy cégnél ott brutális mennyiségű they can van. only respond to specific questions worded in specific ways. So, if you're powerful, like almost God level powerful, how would you talk to someone you see as lesser? Probably just tell them what to do. Right. Don't waste time on them, just get to the point. Let's try it. Archive, tell me who built you. One of the greatest of Elvenan, a steward of her glory. Truly, I was blessed to bathe in his warmth. Anaris built me, and to him I shall someday return. You mean? Ja, én is azt mondom egyébként, amit írsz. I cannot say. Ezt szerintem is 21 év után nem érdemes ott hagyni, mert hogyha dőlni látszik a dolog esetleg, akkor meg kell várni. Did that name mean something to you? He's a forgotten one. Got told they were the bad gods, we couldn't speak their names. Not like the good gods, you know, Elgernon, Forgott nem van, ez még egy sárkány. But now we know the truth about the Evanurus. So we don't know for sure what the forgotten ones were, I mean. They used to say Solus was one, so best case scenario like him. Worst case, well, you heard it talk. Right. So this thing's dangerous if it belonged to one of them. Could be, but still important. Hány sárkány lehet benne? Hát, hogyha tippelnem kéne, szerintem 8 biztos. Abból 2 töltem le, meg plusz a main story-ban volt még egy, az 3, csak azt mondjuk nem nevezném a sárkány, de az is az volt végül is. Archive, tell me about the Evanurus. A group of cowards hiding behind their more powerful magic and superior numbers. Their jealousy of Anaris was palpable. Their war is unending, but Anaris will prevail. Archive, tell me about the Dreadwolf. An ideologue and a fool who will soon pay the price. When Anaris dispatches the Evanurus, he will spare a thought for Fen'Harel. You have a chance to learn more about your people. Go for it. Just be careful. And try not to break anything. Right. Thanks, Rook. All thanks must be given to Anaris, for he will cast down the oppressive Evanurus and take his rightful place. What a shame I can't stay longer. Good luck. Appreciate the support. Az igen jó motivációja, hát ez érdekes. Az nem a legjobb motiválás, hogyha elveszik a bónuszt. Any luck tracking down your mystery friend?
Orzammar has requested I stop harassing their citizens with my talk of dwarven magic. Who cares what they say? That shouldn't stop you. I don't have a choice. At least I know I'm not gonna find answers in Orzammar. So, what now? I was thinking. The voice said look to those closest to the stone. A fatériádat nem tudják elvenni szerintem, mert a szerződésbehez van kötve. There is another great tide, the original capital of the dwarves, Kalsharak. Ugye a bónusz az ilyen esendő, viszont a kafatéria az, amikor szerződést írsz rá, az benne van foglalva. Azt nem tudják csak úgy elvenni. Azt maximum 2 oldali szerződés módosítással lehet. Máshogy nem. How do we get in touch with these Kalsharak dwarves? Already working on it. You don't spend 10 years in the Inquisition without making contacts. I should have a meeting set up by the time we're ready to leave. Deep Road. Ez hova vezet? Hadd nézzem. Új helyszín lesz megint. Na, sráckenek már nem állok neki. Innen folytatjuk. Van még azért. Szerencsére így nézegettem, hogy rengeteg dolgot megcsináltam ma is. Egyre jobb a felfedezés. Úgyhogy lassan szerintem azért a végéhez fogunk közeledni itt a dolgoknak elég rendesen. Holnap megint nyomom tovább, aztán szerintem a holnapi nap már előre jutok annyira, hogy megcsinálunk minden mellékküldit, befejezzük, Companion Faction, és ugye csak a főküldire kell rákoncentrálnom, és akkor megyünk előre, mint a gép. És hát abba bízok, hogy úgy fognak az itemek kijönni, kiesni, hogy sikerül megcsinálni azt a buildet, amit akarok. Meg hát jó, igazából most vagyunk 34-esek, azért ez még 16 level, nyilván egyre több XP fog jönni, szóval nem hiszem, hogy le fog lassulni ez a történet. De erre a chestre akarok építeni majd. Nem erre. Várjatok, hol volt? Mindjárt nézem. Erre az fejesre. Hogy az ability-k azok nem fognak rage-be kerülni cserébe ugye CD-be, viszont ugye erre is van olyan megoldás, hogy a CD-t azt le tudom majd csökkenteni elég jelentősen. Támadásokkal meg mi egymással, szóval nem lesz fixen 1 perc. És ugye ez azt jelenti, hogy növelem a rage-emet. Ugye talentből tudok kb. 150-200-at, akkor enchantból is tudok kb. Még szerintem egy 100-ast behúzni, alapjáratomban 150. Úgyhogy a terv az, hogyha sikerül 500, legalább egy 500 rage-et így feltolni, és ugye valahogy azt megoldani, hogy nagyon gyorsan tudjak. Ugye most igazából úgy van, hogy amit használok, cuccot, azzal nagyon gyorsan növelem a rage-et, például itt van ez biztos, hogy bent is fog maradni, mert minden egyes smash ability-vel 25 rage-et termelek, és ez azt jelenti, hogy ugye smash ability-t használok szinte csak és kizárólag, ugye smash, ez is egy smash ability, ugye pörgés, ráadásul ez nagyon gyorsan feltölt. Ugye az csatába érkezéskor majd úgy fog kinézni a build, nyilván itt a skillek át lesznek rakva smash damage-re, heavy damage-re, mert ugye ez a fegyver, ez a light attack is heavy attacknak minősíti át, szóval itt tök mindegy mit ütök, ez csak heavy-t ütök jelenleg ezzel a fegyverrel. Az ability-k azok csak kritelnek, és ugye akkor lesz ez a fejes, amivel meg a lényeg annak a fejesnek az kb. Az lesz, hogy 2 rage-enként kapok 1% increase damage-et. És ugye pontosan ez miatt az ability-s történet miatt fel tudom tölteni nagyon-nagyon gyorsan, brutális módon a rage pool-t, és ugye talentből úgy fogom kirakni, hogy ez ne is tudja lecsökkenni, tehát minden egyes fightba bent lesz mondjuk egy 500 rage, az ugye 250% nyers damage, a jelenlegire rá.
Nyilván megpróbálom ezt úgy összerakni, hogy még a maradék itemek, ugye a chest, meg a többi az majd synergybe jöjjön. Attól függ, hogy mik fognak esni. De a terv az ez lesz, és akkor orbitális brutál nagy damage lesz. Ordinári módon. Meglátjuk, hogy mi jön ki belőle. Úgyhogy egyelőre ennyi. Na, jó van srácok, én köszönjük, hogy itt voltatok. Jó pihit nektek, meg szép estét, majd jövök holnap, folytatom tovább. Ugye jó hosszú a game, Stalker meg nem sokára érkezik, úgyhogy most biztos, hogy ezt fogom még tolni, mert ezt mindenképpen kipörgetem maxra. Főleg azért, mert tényleg érdekel, hogy mit tudok kihozni ebből a damage ügyileg. Ugye mai sárkányos skilleket, amiket láttatok, ott azért volt több mint 10 szint különbség. A másik sárkánynál meg legalább 7 szint különbség volt, mert ugye azért léptem azóta szinteket. És a második sárkány az nehezebb volt, mert ugye az egy ilyen endgame content féle dolog. A 45-ös az meg inkább sztorihoz tartozott. Úgyhogy legyőzni azért volt nehéz viszonylag. Ugye azért is voltak rajta halálok. Viszont ahhoz képest azt mondom, hogy most már damage-be ezekkel a cuccokkal, meg ahogy átlátom, kezdek elmenni abba az irányba, hogy már nagyjából nem fog számítani a szintkülönbség, csak annyi, hogy nagyon óvatosan kell, mert ugye ki egy hitelnek, meg elég gyorsan kopok, hogyha úgy van. De ja, így ennyi. Oké, na, jó van, jók legyetek, jó pít mindenkinek, és köszi, hogy itt voltatok, sziasztok, pá-pá.